Tele vagyunk ma sztereotípiákkal, sokszor azt mondjuk rájuk, hogy sátorosok, sokszor azt mondjuk, hogy ők csak a zenéből élnek, bádogosok, rézzel foglalkoznak, színes fémekkel foglalkoznak, és további hasonló olyan dolgok, amik nem biztos, hogy úgy vannak, mint ahogy belénk verték annak idején gyerekkorunkban. Illetve nem tudjuk, hogy hogyan szólítsuk őket, cigányok vagy romák. Ezekről a témákról fogunk beszélgetni a következő közel 2 órában András Lórándal. Tartsatok velünk, és ne felejtsétek el, hogy iratkozzatok fel a csatornára. A Hargita megyei roma stratégia, vagy egyáltalán bármilyen roma integrációs stratégia, az alapvetően azt a célt szolgálja, hogy meghatározza, hogy melyek azok a szakterületek, ahol beavatkozásra van szükség, valamint melyek azok a lépések, amelyeket meg kell tenni. Ahogy gondolom, lefekteti az alapokat. Hát, gyakorlatilag ad egy keretet annak, hogy mit is kell ezzel a témával kezdeni. Itt az országnak, Romániának most már lassan 15 éve van roma stratégiája, egyik gyengébb volt, mint a másik. Most a legutolsó lett úgy valamelyest egy használható anyag, szakpolitikai anyag, ami elvileg javaslatot tesz. Tehát egyesek azt mondják, hogy kötelez arra, mert ez törvénybe foglalt stratégia, hogy kötelez arra minden egyes megyei önkormányzathoz, hogy minden megye elkészítse a saját roma stratégiáját. De ez valójában nem igaz. Tehát, hogy nem kötelez, hanem javaslatot tesz arra, hogy esetleg lehetne ezzel foglalkozni. És ezt a megyei önkormányzatok vagy komolyan veszik, vagy nem veszik komolyan. Uh-huh. És azt gondolom, hogy mi vagyunk az első, vagy a kevesek közül az egyik, aki egy ilyen stratégiát elkészített, de ez elsősorban nem azért, hogy akkor legyen egy nem tudom milyen komoly szakpolitikai anyag letéve az asztalra, hanem onnan indult a történet, hogy egyáltalán nézzük meg, hogy mi van a Hargita megyében. Mert eddig ezt gyakorlatilag senki nem tudta. A statisztikai adatok, az Országos Statisztikai Hivatal az mond egyet, a Real Life az mond egy másikat, de a közön az, aki ezzel a kérdéssel akar foglalkozni, az úgy tátja a száját, sem tudja. És akkor gyakorlatilag mi úgy készítettük el a megyei stratégiát, hogy igazítottuk az országos stratégiához, mert akkor tud koherens lenni, annyi kiegészítéssel, hogy egy szakterületet pluszba betettünk. Mert azt gondoljuk, hogy ez itt ebben a történetben fontos. Az melyik? Tehát gyakorlatilag vannak az alapok, hogy oktatás, hogy lakhatás, hogy diszkrimináció ellenes harc, egészségügy, és mi betettünk még egy ilyen emancipatórikus folyamat, politikai emlékezet politika vonal, amiben gyakorlatilag a cigány közösségek egyrészt politikai mobilizációját, másrészt, ami sokkal fontosabb, az önszerveződési részét lehet ösztönözni, előmozdítani, segíteni. És nem utolsó sorba az emlékezet politikai rész, ami nagyon fontos, hogyha belegondolunk abba, hogy ma, nem tudom, kimegyünk Székelyföld bármelyik településére, akkor van egy raklap Kossuth szobor, van milyen vasszékely, tehát hogy a székelységnek szimbolikus jelképei a köztérben megjelennek, azonban a cigány közösségnek ilyen nem igazán van. És azt gondoltuk, hogy az emlékezet politikába, mivel ez egy több száz éves együttélés, ezért fontos az, hogy ezek az emberek is, vagy ezeknek az embereknek is megjelenjenek a mindenféle hősei, példaképei, stb. És ilyen vonalon elkezdtünk például jó példaképeket előkeresni. Egy Raffi Lajos, aki egy szárhegyi Gábor származású író volt, költő volt, 11 éve halt meg, róla nem tud senki. Vagy aki tud, az pedig valószínűleg közel állt hozzá, hogy őt behozni a köztudatba. Vagy Hargita megye tanácsának vannak mindenféle díjai, ami minden évben kiosztogat. De ezek között eddig még nem voltak roma emberek. Na most az elmúlt évek során sikerült elkezdeni cigány embereknek is kitüntetéseket, elismeréseket adni, olyanokat, akik hétköznapi hős szerepet töltenek be. Fiatal tehetségek, akik közösségekben dolgoznak évek óta, ilyen háttér melósként, akik, nem tudom, a közösségszervezésben, politikai téren mozognak, stb. De visszatérve az alapvető kérdésedre, ez a roma stratégia, ez most fent van a Hargita megye tanácsának az oldalán, letölthető, elérhető, nyilvános, és az lenne a legildomosabb, hogyha bárki, aki ebben a témakörben elkezd ezzel dolgozni, akkor a roma stratégiát azt egyfajta akciótervként kezelni. Azt mondaná, jó, én holnap után elkezdek egy melót XY településen, X cigány közösségben, akkor 2 dolgot kell nekem nagyon fontosan figyelembe venni. 1, menjek ki és kellőképpen ismerjem meg a közösséget, tehát hogy ne a levegőbe pufogtassak. És 2, van egy szakpolitikai javaslat, amit nekem jó lenne figyelembe venni. Én azt gondolom, nem azért, mert ezt mi készítettük, nagyon őszintén,
Én azt gondolom, hogy ez a stratégia egy abszolút használható sztori. A legtöbb esetben az van, hogy ha valaki elkészít egy stratégiát, akkor az bekerül a fiókba, és csak akkor kerül elő, hogyha valamilyen pályázathoz kell egy dokumentáció. Pont ezt akartam mondani, hogy egy ilyen stratégiának úgy fogalmazó, hogy jó lenne, ha, de nem kötelező kellene legyen, mert hogy hanem mi értelme van, tehát nyilván nem tudom, hogy mi ennek a procedúrája, vagy hogy lehet ezt kivitelezni, hogy valami kötelezővé váljon egy ilyen szinten, de mi értelme van egy stratégiának, itt most beszélhetünk akár sportstratégiáról, akár nem tudom, kultúra témában, akár a cigánysággal kapcsolatban is, hogy mi értelme van akkor, hogyha csak egyesek használják, mondjuk 2-3 csíkba, mert felkapja és tetszik neki, és udvarhelyen mondjuk 2-3 egyáltalán nem. Tehát akkor olyan, mintha teljesen ilyen hitelét veszteni, vagy elveszteni az egész fontosságát, hogyha nem egy irányon halad mondjuk egy megye, vagy egy rész. De ez az igazság az, hogy ha belegondolok abba, hogy ne csak a székelységet vegyük, hanem vegyük egyáltalán az erdélyi magyarságot, mi jobban tudunk mindenkinél mindent. Tehát nekünk nem mondja meg senki. Hát ezért kell valamilyen formába kötelezni, bár mondom, biztos, hogy ez nem olyan könnyű, mint ahogy kimondom, csak direkt provokállak, hogy mi értelme tud lenni, hogyha ezt nem veszi mindenki egy ilyen tényleg vonalként, amin el kell indulni, és amit kell. De figyelj, nagyon egyszerű a történet. De nézzél rá a romániai törvénykezésre. Tehát ha van egy törvény, akkor nem azt mondják az emberek, 99% hogy oké, ezt így kell csinálni, hanem azt mondják, hogy akkor ennek vannak különböző árnyoldalai. Azt akkor lehet így is, lehet úgy is, minden értelmezhető. És az emberek nem szeretik azt, hogyha rájuk van erőszakolva valami. Na most kivált kép egy olyan témánál, mint a cigány kérdés, nekünk aztán nem mondja meg senki, mert mi tudjuk, mi élünk együtt, nekem a szomszédom van X tapasztalatom, vagy csak gondolok erről a kérdésről valamit, én tudom, hogy kell kezelni. Az esetek többségében ez mindenféle atrocitáshoz vezet, mindenféle vitákhoz, nagyon sok esetben verekedésekhez is, de hogyha a szakmai részét nézem a kérdésnek, akkor én az elmúlt 10 évben dolgoztam szociális munkásként, dolgoztam szakpolitikai környezetben, elég sok helyen dolgoztam cigány közösségekkel, és azt tapasztaltam meg, hogy minden egyes szakterület azt gondolja, hogy nála van a bölcsek köve, hogy ő tudja, hogy ezt valójában hogy kell csinálni. A civil szféra, akik szociális szervezetek, nem tudom, lehet-e itt neveket mondani, de ismerjük ezeket, Caritas, Diakónia, Máltai Szeretett Szolgálat, lehetne sorolni a sort, ők zseniális munkát végeznek. Valami elképesztő, ahogy ők a cigány közösségekbe, és elsősorban nem etnikai vonalon mennek ők ki, hanem a hátrányos helyzetet nézik, a szegénységet, ők zseniálisan dolgoznak. Azonban nekük, ahogy szokták mondani, nagyobb a szívük, mint a tudásuk. Vagy nagyobb a szívük, mint a politikai rálátásuk, hogy folyamatában lássa a kérdéseket. A politika az viszont azt csinálja, hogy neki van egy hosszú távú elképzelés ezzel a kérdéssel. Látja a lépéseket, de pont az a szív hiányzik belőle, ami megvan a civileknél. A gazdasági élet az meg egyértelműen egy profitorientált gondolkodású történet, őt a társadalmi kérdések nem föltétlenül érdeklik. Azt nézi meg, hogy ebből milyen hasznot tud húzni. Önmagában véve ez is rendben lenne. Itt a kérdés az, hogy ezeket hogy lehet összehangolni. És pont egy ilyen stratégia tudná összehangolni. És valójában egy stratégia tudja összefogni, csak megint az a kérdés, hogy a gazdasági elitnek, vagy mondjuk a gazdasági életben dolgozó embernek milyen haszna van abból, hogy elkezd használni a stratégiát. Valójában van haszna, csak ezt nem mondja el nekik senki. A politikai szervezetnek milyen politikai érdeke van abban, hogy elkezd dolgozni a civil szervezetekkel. Ezt is egyre inkább kezdik látni. De a civil szférának milyen érdeke lehet a gazdasági szférával, meg a politikai szférával. És nagyon sok esetben ez a legnehezebb, hogy ezeket hogy lehet úgy összehangolni, hogy gyakorlatilag összecsatornázza. Na most mi a stratégiát, amikor megcsináltuk, akkor próbáltuk ezt széles körbe népszerűsíteni, bemutatni, elvinni a civil szférához, egy picit bevonni a gazdasági elitet is, hogy lássák, hogy ez mi. Elvittük a politikumhoz, több alkalommal bemutattuk, beszéltünk róla, mert valójában az volt a stratégiának a célja, hogy egyrészt készüljen el egy megyei kép arról, hogy mi is van valójában, utána egy következő felméréssel nézzük meg, hogy ki mit gondol arról, hogy milyen irányba kellene elvinni ezt az ügyet. Emellé rendeljük oda a szakértők javaslatait, hogy akkor lépésenként honnan, hova kell eljutni, és harmadrészt ezt juttassuk el önkormányzatokhoz, és ha az önkormányzatok, ha úgy gondolják, hogy ők ezzel a kérdéssel akarnak foglalkozni, akkor a stratégiára alapozva kidolgozzuk az ő segítségükkel a helyi akciótervet.
Egy olyan akciótervet, ami az adott önkormányzatnak, az adott településnek a sajátosságaihoz tud igazodni. Mert nem lehet összehasonlítani mondjuk egy Nagygalamfalva helyzetét egy, nem tudom, Csíkszentmárton helyzetével. Nagyon sok azonos pont van, de ezek egyrészt földrajzilag, másrészt kulturálisan eltérő környezetek. És nem azért, mert másfajta cigány közösségek élnek ebbe a közösségbe, hanem ha csak azt vesszük alapul, hogy itt jobb, mint Csíkba, hogy Csík és Udvarhely között milyen rivalizálás van, az egyetlen összefogási pont az, hogy Gyergyólyakot meg kell verni. Na most kulturálisan ez egy totál más dimenzió. Ezért mindegyik esetben ezeket személyre kell szabni. És azt gondolom, hogy ez a stratégia, ez egy jó irány tud ebbe az irányba mutatni, egy jó alapja tud annak lenni, csak hát, ahogy szokták mondani, itt vagyok, használjatok, kérjetek. Nyitnak ki egyébként így nevezzük úgy, hogy a nagyobb nevek efele, vagy megértették-e, vagy hogy látszik, használják-e, vagy akarják-e? Ez most pont olyan, mint ahogy én jártam a fogammal. Hogy van egy elhanyagult fogam, és egyszer csak bedurrant, és igazából jöttem rá, hogy ezzel valamit kellene kezdeni, mert nem vagyok kellően felelősségteljes. De ugyanez van ezzel a kérdéssel is. Hogy addig a pillanatig, amíg nem üt be a krak, amíg nincs egy komolyabb gond, addig nagyon kevés az önkormányzat, aki ezt a kérdést, nem csak önkormányzat, bármilyen aktor, aki ezt a kérdést kellően időben, következetesen kézbe veszi. Bár tagadhatatlan, hogy mondjuk az elmúlt, nem tudom, 5 évben egyre több olyan ember, intézmény, szervezet jelenik meg, aki elkezdett tudatosan ezzel a kérdéssel foglalkozni, elkezdett gondolkodni ebben a kérdésben. A másik nagy veszély vagy nagy akadály, hogy akkor, amikor együttélési stratégiákról beszélünk, vagy roma integrációs stratégiáról beszélünk, vagy a cigányok felzárkóztatásáról beszélünk, akkor mindenkinek az az ideális elvárása van, hogy itt pillanatok alatt meg tud történni a változás. Hogy akkor itt most nem tudom, 2 éven belül mindenki várja az eredményeket. De valójában ez nem így működik. Tehát egy több száz éves, bocsánattal legyen mondva, elcseszett folyamatot kell nekünk belátható időn belül helyre rakni. És ez fizikai képtelenség. És nem azért fizikai képtelenség, mert mondjuk a cigány emberek, ahogy ezt nagyon sokan gondolják, a cigány emberek fajilag, genetikailag olyanok, hogy őket nem lehet. Ez bullshit. Tehát, hogy valójában nem ez van, hanem az van, hogy történt több száz év alatt egy csomó olyan sérelem, egy csomó olyan elcsúszott politikai döntés, strukturális hiányosság, aminek ma isszuk a levét. Tehát gyakorlatilag az, amikor az utcán találkozunk, és mondjuk lesz ebből egy konfrontáció, egy cigány és egy nem cigány ember között, akkor az csak minimális esetben fogható a cigány ember magatartására. Bár ez kiveri a biztosítékot mindenkinél, mert mindenki tudja, hogy kellene viselkedni, de abba senki nem gondol bele, hogy gyakorlatilag az egész történet egy hosszú-hosszú évtizedek óta húzódó történet, egy csomó felgyülemlett sérelemnek a kilocsanása, ahogy tetszik, és ezeket a kérdéseket nem lehet egyik napról a másikra megoldani. Akkor, amikor mi a stratégiát elkészítettük, akkor a törvényes keret arra kötelez, amit látjuk az uniós, meg az országos stratégiák is, azok általában ilyen 4-5-7 évre készülnek, és mi 2027-ig terveztük ezt a stratégiát, de valójában tudjuk, hogy minden, ami benne van, bele van foglalva, az 2027-ig gyakorlatilag nem megvalósítható, csak lerakhatóak azok az alapok, amit a következő 30-40 évben meg lehet csinálni. És igen, kiveri a biztosítékot, igen, nehéz, hogy mi az, hogy most 30-40 évig megint kell tutujgatni a cigányokat, annyi segélyt kapnak, annyi mindent, de azt kell belássuk, hogy hosszú távon az együttélés az nem egy kérdés. Tehát ezek az emberek eddig is itt voltak, ezek az emberek ezután is itt lesznek. Azonban az együttélésnek a minősége az rajtunk áll. Hogy hogyan tudjuk mi a két közösség összehangolni az érdekeinket, a hangulatainkat, az STB-t, hogy hosszú távon együtt jól tudjunk élni. Mert a székelyföldi embernek az egyik legjobb sajátossága, hogy a változó környezethez mindig tudott alkalmazkodni. Hogyha megnézzük a történelem során, akár a mindenféle háborús környezeteket, akár a Mária Teréziás korszakot, akár a napjainkbeli történeteket, a székely ember az hál' Istennek egy túlélő ember. Az tud alkalmazkodni a környezethez. De nem szereti, hogyha neki megmondják, hogy merre van az arra. Na most azt kell elképzelni, hogy ezzel párhuzamosan az Erdélyben, Székelyföldön, de mondhatjuk azt, hogy Romániában magyar anyanyelvű cigányság is, az hasonló helyzetben van. Ő is túlélő, ő is mindig a környezethez kell alakuljon.
Szerintem ma a 21. század küszöbén eljött az a pillanat, amikor ez a két közösség le kell üljen egy asztalhoz, és meg kell nézze azt, hogy mi az a win-win helyzet, amiből mindkettő jó jár. Mert azt gondolom, hogy sokkal több win-win helyzet van, mint konfrontációs felület. Szerintem egy csomó témát túltolunk, túl gondolunk, ahelyett, hogy leülnénk egy asztalhoz és elkezdenénk ezekről a kérdésekről beszélni, egyenlő félként. Mert nagyon sok esetben abba a hibába is beleesünk, hogy bár ez egy ilyen emberi, ösztönös dolog, hogyha két ember elkezd beszélgetni, akkor startból arról kezdünk el beszélgetni, vagy startból úgy kezdünk el viselkedni, hogy kettőnk közül valaki uralja azt a beszélgetést. Na most ugyanez van a cigány-nem cigány viszonyban is, hogy mindig van egy aláfelé rendeltségi viszony, és valahogy ezt kellene feloldani úgy, hogy közben ehhez lehetne használni egy szakpolitikai stratégiát, ami megmutatja nekünk az irányokat, és közben meg kéne nézzük a win-win helyzeteket, és azzal mehetnénk előre. Muszáj picit megszakítsuk a beszélgetést, és ki kell emelnem a feliratkozásnak a fontosságát. Ha még nem tettétek meg, akkor a videó alatt kattintsatok a feliratkozás gombra, illetve nyugodtan fejtsétek ki véleményeiteket lent a hozzászólás szekcióban. Beleugortunk nagyon a mélyébe, úgyhogy egy picit vissza fogom hozni egy kicsit lazább témába, aztán ezekről így fogunk szerre beszélgetni, mert készültem én is, hogy egy kicsit ezeket vegyük sorra, hogy tényleg konkrétan hogyan lehetne ezeken segíteni. De nekem az lenne az első kérdésem, hogy egyébként neked van valami ilyen nagyon meghatározó élményed, akár gyerekkorból, akár így a nemrégiben, tehát az elmúlt pár évből, ami így azt mondta, hogy hú, na igen, akkor ezzel muszáj foglalkozni, vagy ezzel kell foglalkozni, vagy hogy látod neked ezeket az ilyen szikráidat, mik voltak ezek, akár jó, akár rossz tapasztalat? Az igazság az, hogy az első nem tudom, ilyen cigánysággal kapcsolatos benyomásom az valahonnan gyerekkoromból jön. Egyrészt egy olyan környezetben, tehát amielőtt ebbe a témában belevegyünk, nagyon fontos hangsúlyozni azt, és valószínűleg ezt még fogom többször emlegetni, hogy az, hogy milyen a viszony, az, hogy ki hogy tud alkalmazkodni, az, hogy ki hogy viselkedik, az, hogy ki hogy cselekszik az élet különböző területein, az elsősorban a szocializációs folyamatnak köszönhető. Nem genetikai történet, bár ezzel nagyon sokan vitatkoznának velem, de én meg vagyok arról győződve, hogy minden egyes viselkedésű mintánk az a szocializációs folyamatból eredeztethető. A másik dolog pedig az, hogy ahhoz, hogy mi jól tudjunk szocializálódni, az nekünk kell legyen egy keretrendszer, amit mi strukturális keretrendszernek szoktunk nevezni, ami azt jelenti, hogy az állami szerkezetben azok az alapfeltételek biztosítva kell legyenek, ami biztosítja számunkra a jó megélhetést, a viszonyokat, a mindenfélét. Na most abban a környezetben, ahol én gyermekkoromban nevelkedtem, tehát 86-ban születtem, a 90-es évek elején, az egy ilyen szerintem álomvilág volt, mai napig arról beszélünk, hogy milyen menő retro életünk volt. Az egy olyan környezet volt, amit a rendszerváltás előtti időszak megteremtett számunkra. Tehát lehetővé tette azt, hogy egyfajta konglomerátumban nevelkedjünk fel. Én egy olyan blokkos környezetben nevelkedtem Szeredában, ahol a csángó, a székely, a román és a cigány gyermek együtt rúgtuk a bőrt a blokk között, és nem volt kérdés, hogy akkor most te szőke vagy fekete vagy, mert gyermekként nekünk csak az volt az adott, hogy mindannyian blokkban lakunk, ez a mi grundunk, itt a grundon lehet játszani, és mi vagyunk öten egymásnak. Ja az, hogy a felnőttek közben beszéltek arról, hogy vigyázz fiam, mert a másik, nem tudom én, csángós, az ilyen, a harmadik romás, a negyedik cigány, az otthon meghallgattuk, de valójában, amikor kimentünk az utcára, akkor ez a téma el volt felejtve. A másik történet, ami szintén gyermekkoromból jön, az az, hogy a szüleim valószínű azért, mert több generációs sérelmet hordoztak ők magukban, erről is szerintem lehet beszélni, hogy ez a transzgenerációs trauma mit is jelent valójában, ezért minket már úgy neveltek fel, hogy fiam, te arra készülj, hogy te az életben mindenki szemében egy cigányember vagy, ami azt jelenti, hogy neked kétszer annyit kell teljesíteni, jobban oda kell tenni a csontot, mert hogyha amíg más 10 hibázik, nem veszik észre, te ha egyet hibázol, abban a pillanatban ráfogják a cigányságodra. Tehát ezek az első benyomásaim. Az iskolai környezetben különösebben nem volt
tudom, atrocitás ellenem, vagy valami. Volt egy olyan időszak, amikor ilyen gyermeki csíny, ki keményebb, ki nem keményebb, egymásra rámondtuk nem tudom, a borkány szemű, meg én voltam egy ideig a néger kocka, meg ilyenek. Ezeket egymásra rámondtuk, de kimentünk két pofal az utcán, a grunton lerendeztük, onnantól kezdve megint haverok voltunk. A következő, ha úgy tetszik, élményem, az, amikor elvégeztük az egyetemet, és az egyetemen az egyik tanárom, miután nálam vizsgáztunk, felhívott, hogy akkor van egy projekt, amiben keresnek cigány és magyar kutatókat, és nem lenne kedvem ebbe a történetbe beleállni, és akkor egy alcsíki, pontosabban Alcsíkon 3 településen végzett kutatómunkát és közösségfejlesztő munkát kezdtünk el, és valójában ott voltak az első, ha úgy tetszik, mély szegénységgel kapcsolatos impulzusaim, de fontos kihangsúlyozni azt, hogy akkor, amikor mély szegénységről beszélek, akkor nem egyértelműen cigányságról beszélek. Mert azt gondolom és azt tapasztalom, hogy ma Hargita megyében a mély szegénység az nem egyenesen arányos a cigánysággal, és a cigányság nem egyenesen arányos a mély szegénységgel. És hát ott volt egy mélyebb Előtte akkor nem is találkoztál ezzel a helyzettel, hogy bizonyos emberek, magyar emberek milyen környezetben vagy, hogy élnek? Tehát itt, Dehogy nem. Hát volt azelőtt rengeteg tapasztalatom, kijártunk falvakra, éltük az életet, nem volt ezzel gond, csak nem volt tudatos. Hát akkor láttam képeket, de valahogy úgy nem ragadt meg. Igazából ha úgy tetszik, a tudatosság, az pont ebből a korszakból indult nálam. Amikor én államvizsgáztam, és államvizsga után elkezdtem ezzel a kérdéssel foglalkozni, egyszer csak úgy elkezdett tudatosan érdekelni, hogy akkor ez mit is jelent. És ettől arrafele meg van egy raklap élményem, például egy olyan wow, vagy szokták ezt mondani, wow élmény, vagy milyen élmény, amikor Bihar Diószegen dolgoztam, egy ottani cigánytelepen, és azon a telepen volt egy személy, aki az egész utca ki nem állhatott. Nem beszéltek vele, minden probléma volt, de egy adott pillanatban az emberke az kórházba került. És ami kórházban volt, az utca népe, az bement a házába, kitakarította a házat, feltöltötték a hűtőt kajával, hogy amire jön haza, az ember legyen rendben. Az ember hazajött a kórházból, senki be nem ment hozzá, tehát ugyanúgy megmaradt a távolságtartás, de a lakás rendben volt téve, a hűtő fel volt töltve kajával. Hogy azt gondolom, hogy ezt a fajta egymásról való gondoskodást kezdtük el felejteni. Szeretjük azt mondani székelyföldi településeken magunkról, hogy a közösség ereje az még mindig él. Én azt látom, hogy egyre kevésbé, ugyanis a globalizációval az individualizáció is elindult egyre erőteljesebben, de ezek a közösségek, akik félre vannak tolva, akik el vannak szigetelődve, hogy tetszik, ezek még valamelyest ezt tudják tartani. Ez egy nagy élményem. A másik, nem tudom, nagy élményem az, amikor tudatosan kezdtem keresni azokat a hétköznapi hősöket, cigány hősöket, akikre fel lehet nézni. Akiket meg lehet mutatni a világnak, hogy néni, azért ilyenek is vannak. Nem kell ezt túltolni. Tehát nem gondolom azt, hogy szokták a haverok mondani, hogy nem kell mindent összecigányozni. Nem gondolom, hogy mindent össze kell cigányozni, de azt viszont gondolom, hogy ha a világban megmutatunk jó arcokat mindenféle szakterületről, akkor ebbe a cigányságot is meg kell mutatni. Nagyon sok esetben látunk kiváló sportolókat, látunk kutatókat, különböző magyarországi podcastekben is hallgathatunk ilyen emberekről. De azt gondolom, hogy itt is vannak helyben ezek, és akkor, amikor én ezeket kezdtem felfedezni, meglátni, és még fontosabb, kezdtem ezeket az embereket megismerni, akkor ez adott még egy ilyen szemfelnyitós élményt. Felkaptam a fejemet arra, hogy mesélted, hogy gyerekkorodban hogy a szüleid is hogy viszonyultak, hogy azért úgy megemlítették, hogy mire vigyázz. És az jutott eszembe, hogy most ilyen személyes példával élve, hogy ugye nekem is van egy 3 éves fiam, és kerültem már abba a helyzetbe, hogy valaki a környezetébe említett, tudod, vannak ilyenek, hogy ilyen ijesztgetések, hogy na vigyázz, mert a kórházba kerülsz, vagy na vigyázz, mert nem tudom én mi, és valaki elejtette, hát nem feltétlen így, hogy elvisz a cigány, de hogy valami ilyen volt, hogy na vigyázz, mert hogy nem tudom a cigány, most nem tudom tényleg már milyen kontextusban volt, és akkor figyeltem fel rá, én tudtam és hordoztam magamba ezt, hogy próbáljam nem felépíteni benne már gyerekkorban azokat a butaságokat, hogy ne féljen az orvostól, ne féljen megismerni egy más nemzetiségű embert, stb. De ott tudatosult bennem, és rendesen így megijedtem, hogy fú, nehogy ezt egy 3 gyermek, tehát hogy gyorsan így elkezdtem neki magyarázni, hogy nem, felejtsd el ezt a szót, tehát hogy
hogy még csak véletlenül se alakuljon ki benne az, hogy ő egy olyan előítélettel kezdje az életét, hogy utána ez ráhatással legyen mondjuk 10 évesen, vagy hogyha 7 évesen összefut az iskolába egy cigány gyerek, akkor ő ne menjen egy butasággal, hanem ő ismerje meg azt a gyereket, és ő magának döntse el, hogy mit gondoljon róla, és ne menjen egy előítélettel. Na most túl elkanyarodtam, csak fontos volt ez a személyes példa ahhoz, hogy régebb a szülők jobban megpróbálták, vagy hogy direkt nem magyarázták ezt el a gyereknek, vagy hol alakulhatott ki ezt, hogy elkezdték ezzel ijeszgetni, vagy ma, minthogyha erre jobban figyelnének a szülők, hogy minthogyha meg kéne védeni tőlük, miközben meg régebb te mondtad, hogy ilyen nem is volt, tehát régebb együtt éltek. Hogy mi lehet megint ez az elesés, amikor már úgy a szülők se úgy viszonyultak az otthoni gyerekekhez, és elkezdték úgymond ijesztgetni, vagy félteni tőlük. Figyelj, engedd meg, hogy én is egy egyéni példával jöjjek magát a sztorival. Egyrészt nekem is van 3 gyerekem, és az egyik fiam úgy jött haza az óvodából valamelyik évben, hogy szaladt kifel az utcán, és kiáltotta, hogy vigyázz apa, gyere gyorsan, mert jönnek a cigányok. És akkor persze leültünk, és elkezdtünk erről a témáról beszélni, elröhögtük, helyretettük, nem volt ezzel gond. De önmagában véve, az a gyermek, amikor elmegy óvodába, akkor az a 3-4 éves gyerek, az nincs azon sem érzelmi, sem tudatosság szintjén, hogy ő végig gondolja, hogy ez valójában mit is jelent. Ő ezt valahonnan hozza. Az, hogy honnan hozza, az tárgyalható. Az utcáról, a családból, Az, hogy ez miért alakulhat ki, az megint egy jó kérdés. Én ebben nem kívánok belemenni, de azt gondolom, hogy egyrészt akkor, amikor az emberek fejében előítéletek vagy sztereotípiák születnek meg, az nem feltétlen csak rossz dolog. Tehát ugye erről a pszichológusok is nagyon sokat beszélgetnek, hogy az önvédelmi mechanizmusunknak fontos alkotó eleme, hogy valamit gondoljunk a világról, és magunkat valamihez képest határozzuk meg. Azonban a probléma akkor van, amikor ez nem megalapozott. Most mondok egy másik példát. Akkor, amikor azt mondjuk a gyermekünknek, hogy ha csúnyán beszélsz, akkor a papbácsi kivágja a nyelvedet, akkor az a gyermek biztos lesz benne, hogy a templomban nem fogja betenni a lábát. Hogyha azt mondod, hogy ha rossz vagy, elvitetlek a cigánnyal, akkor az a gyermek automatikusan félni fog a cigány embertől. De lehetne ehhez hasonló példát 77 milliót mesélni. Az együttélés kérdése az a történelem során mindig, mindenhol konfliktusos volt. Ha megnézzük, ma a világban zajlik legalább 100 háború, erről nyilván nem beszélünk, 1-2-3-ról van tudomásunk, mert a média ezt tolja a képünkbe, de van a világban, mondom, közel 100 háború zajlik, és ezeknek a nagy része ez mind ilyen kisebbségi és többségi együttélési kérdésekre vezethető vissza, vagy vallási, vagy társadalmi kontextusban. Nem mondom azt, hogy ez egy természetes dolog. Azt sem mondom, hogy ezeket a kérdéseket nem lehet megoldani. Azt gondolom viszont, hogy ezeknek a konfliktusoknak az esetek nagy többségében az okát az alá-fölé rendeltségi viszonyulás határozza meg, amikor az egyik népcsoport, vagy közösség, vagy ember a másik fölé próbálja helyezni magát. Az, hogy ebből mikor fogunk tudni kilépni, mikor jut el a mi társadalmunk arra a tudatossági szintre, hogy sokkal inkább a win-win helyzeteket keressük, mint a konfrontációt. Sokkal inkább az is-is helyzeteket kezdjük el mérlegelni, mint a vagy-vagy kérdéseket, azt nem tudom neked megmondani. Azt viszont tudom, hogy a történelem során mindig kialakultak azok a helyzetek mindenhol a világon, ahol egymást kiegészítő formában tudtak a különböző népcsoportok együtt élni. Most Kis Tamással erről elég sokat szoktunk vitázni, aki azt mondja, hogy jó, hogy tudom is én, a cigány közösség a székely közösséggel évszázadokon keresztül együtt élt, úgy, hogy a cigány közösségnek megvolt a jól meghatározott helye abban a rendi közösségben, ami akkor működött. Azonban azt ne felejtsük el, hogy ez egy nagyon erős, tehát nem csak az van, hogy bizonyos helyzetekben én vagyok a főnök, és te vagy, aki követ engem, hanem ez évszázadokon keresztül
tudatosan fenntartott aláfölé rendeltségi viszonyt jelentett, amiből mondjuk a cigány közösség nem, hogy nem akart kilépni, hanem egyszerűen nem volt neki soha meg sem a lehetősége, sem az eszköze arra, hogy ebből az aláfölé rendeltségi viszonyból kilépjen. És nagyon-nagyon polgári, aktivista hangulatú gondolatok ezek, de hogyha belegondolunk abba, hogy mondjuk a fekete mozgalom, a fekete polgárjogi mozgalom, ami Martin Luther King és társaival elindult, hogy az mit is jelentett. Vagy belegondolunk abba, hogy a női emancipációs sztorik mit is jelentettek. Hogy mit jelent ma a világban egyáltalán kisebbségiként a többségihez viszonyulni, akkor van valamilyen fajta rálátásunk arra, vagy lehet, rálátásunk arra, hogy mi miért történhet. Hogy ezt megértjük-e, vagy nem, az egy teljesen más kérdés. Amit a mai társadalom a társadalmi rend felbomlásának nevez, amit te behoztál kérdésnek, hogy ez mikor változott meg, hogy változott meg, az gyakorlatilag a szabad világ hozta lehetőségek. Ugyanis a rendszerváltás után ugye elindul a vendégmunka biznisz, ha úgy tetszik, amiben egy adott pillanatban bekapcsolódnak a cigány emberek is. Az, hogy Székelyföldön ennek mekkora kultusza kezd lenni, arról szerintem nem kell beszéljünk, mert lassan nincs olyan település, nincs olyan család, amelyből legalább egy ember vagy időközönként, vagy tartósan nem külföldről keresné meg a keresetét. Ezzel párhuzamosan megjelenik egy olyan társadalmi réteg a cigányság körében, aki ugyanezt a gyakorlatot kezdi elűzni, ami oda vezet, hogy gyakorlatilag gazdaságilag elkezd kiegyenlítődni a rendszer. És ebben a gazdasági kiegyenlítődésben egyszer csak a cigány közösség, én azt gondolom joggal, de lehet ezen velem vitatkozni, elkezdi kérni magának az egyenjogúságot. Hogy akkor polgárilag, politikailag, gazdaságilag, társadalmilag egyenrangúság van. Mert? Kicsit, csak kicsit ugorjunk akkor vissza, úgy esetleg mondd el röviden, hogy akkor említettél itt korszakokat, de csak úgy nagyon felületesen, hogy akkor egy kicsit bontsd ki egy-két mondatba, hogy akkor mi volt mondjuk a háború időszakában velük, mit lehet tudni, hogy alakult ki ez a hierarchiai rendszer, így mondjuk így a magyar társadalomban, nem muszáj csak Erdélyről beszélni, ugye nem egyáltalán ugye a magyarságban, mi történt a háború után, illetve akkor egy kicsit erről a rendszerváltásról, ahol most tartottunk, hogy hol kezdett így felbomlani, mikor mentek ki külföldre dolgozni. Ezt így röviden, hogyha elmondanád, hogy akkor már helyezzük egy ilyen nagy kép alá az egészet. Hát azzal kezdem, hogy nem fogom tudni elmondani ezt neked, mert egyrészt nem vagyok romológus, nem vagyok történész, szociológus vagyok, úgyhogy én egy kicsit ezzel a társadalmi vonatkozásával beszélek. Néhány sztorit tudok elmesélni, hogyha az rendben van. Mindenek előtt azt kell tisztázni, hogy a cigányság az nem egy homogén közösség. Tehát ma, hogyha körülnézünk Európában, akkor a cigányságnak nagyon sokféle árnyalatát megtaláljuk. A Szintitől, a Gábortól, a Beástól, a Romungróig nagyon-nagyon sokféle közösség van, és ezek között is van egyfajta hierarchiai rendszer. Ezek között is a viszonyulás az legalább annyira konfliktusos, mint mondjuk a többségiekkel való viszony. De hogyha ebből valaki azt a következtetést szűrné le, hogyha ők sincsenek jól egymással, akkor mi miért legyünk jól egymással, akkor én csak azt a példát hoznám fel, hogy ugyanez van nálunk is. Tehát itt a Székely, a Csángóval, az Udvarhely széki a Felcsíkival, a Gyergyói, nem tudom, mindig konfliktusban vagyunk, mert a szomszédi viszony ezt feltételezi, tehát semmilyen különbség nincs ilyen tekintetben. A másik fontos vonatkozás, hogyha egy helyi példát akarok hozni, akkor az, ami most kiderült a megyei roma stratégia készítési folyamatából is, hogy a Hargita megyei cigányközösség sem kompakt. Itt is legalább 5 típusú közösséget lehet elkülöníteni, akik közül kulturálisan, tehát hogyha azt tudjuk mondani, hogy kulturálisan jól meghatározható cigány közösség, akkor az valójában a Gábor cigányok és a Csík környékén magukat Beásnak nevező cigány közösség, akik életvitelszerűen kulturális életet élnek. Hagyományokat őriznek, népviseletet használnak, van egy értékrend, ami alapján élnek. A másik nagy kaszt, akiről lehet beszélni, de ez már nem fogható fel kasztként, ők a magyar cigányok. Ennek ha úgy tetszik, a csúcsán a zenész cigányok vannak. Na most innen induljunk visszafele, hogyha ezeknek a mindenféle kasztoknak, csoportosulásoknak, közösségeknek a történetiségét nézzük, akkor az is eltérő. Mert
Ugyanúgy, ahogy az előbb említettem azt, hogy a székelység az mindig alkalmazkodott az adott környezethez, politikai, gazdasági, társadalmi környezethez, úgy ezek az emberek is alkalmazkodtak a történésekhez. És a történelem folyamán egyszer csak kialakultak olyan szakmák, ez az én meglátásom, még egyszer mondom, ez kikezdhető, vitatható, kialakultak olyan szakmák, amik az adott igényeket az adott történeti időszakban ki tudták elégíteni. Lásd, mindenféle kézműves foglalkozások, rézművesek, aranyművesek, nem tudom, medvetáncoltatók, zenészek, stb. Az, hogy ebben a folyamatban mikor történt meg az a nagy váltás, ami egyszer csak eltávolította ezeket az embereket egymástól, azt én neked nem tudom megmondani. Azt viszont tudom, hogy a mindenkori strukturális, mindenkori politikai döntések az esetek nagy többségében meghatározták azt, hogy milyen lesz ezen a közösségnek a viszonya. És akkor engedj meg egy másik példát, ami egy helyi történet. A második világháborúban 1943-ban, a közelmúltban került elő a prefektúra archívumából egy levelezés. 1943-ban az udvarhelyszéki főispán, nyilván felső nyomásra az akkori politikai helyzetben, kiadja utasításba, hogy az udvarhelyszéken élő cigányokat össze kell gyűjteni egy helyre, és ott kell tartani mindaddig, amíg a vonatok nem jönnek, és el nem viszik őket a lágerbe. Erre az egyik önkormányzat biztosítja a területet, a másik önkormányzat, pontosabban közbirtokosság, ugye akkor nincsenek önkormányzatok, hanem néptanácsi rendszer, biztosítja a fát, a harmadik biztosítja a polgárőrséget, és egyszer csak összegyűjtik ezeket az embereket, és lepakolják valahova. Az, hogy én azt gondolom, hogy innen eredeztethető az, hogy kialakultak ilyen nagyszámú cigánytelepek udvarhelyszéken, az valahova ide is vezethető vissza. Ezt megelőzően volt néhány család, akik le voltak telepedve, akik gyakorlatilag integrálódva voltak a társadalomban, nyilván megint csak az aláfölé rendeltségi viszonyról nem megfeledkezve. De ez a 43, ez a háború vége fele 1943. volt, akkor, tehát akkor ezt, ha jól értem, akkor nem vittek el akkor senkit. Csak hallgass végig a sztorit, mert ettől érdekes. Okay. Tehát lepakolják őket, és mind a juhokat lészával körbe kerítik, és előszakkal ott tartják. És azt mondja a főispán, hogy oké, ezeket most ott kell tartani mindaddig, amíg a zsidókat is össze nem szedjük, és el nem visszük. És amiközben gyűjtik össze a zsidókat, egyszer csak lejár a háború. Megváltozik a politikai környezet, és ezeket az embereket nem viszik el. De felmerül a kérdés, hogy mit csináljunk ennyi cigánnyal. És gyakorlatilag 43-tól, ugye 45-től elindul 65-ig a Györgyödés időszak, ebben a megváltozott rendszerben egyszer csak ilyen nagyon-nagyon komolyan felügyelt rendszerben, polgárőrséggel, stb. Ott tartják tudatosan, és azt mondják, hogy ők határozzák meg, hogy ezek az emberek mit csinálhatnak, mit dolgozhatnak, azért milyen fizetséget kaphatnak, a lakás körülményei hogyan alakulhatnak, stb. De ez elmegy 20 éven keresztül. 65-től arrafele, ugye amikor elindul, vagy már dübörög a blokkosító rendszer, a gyárakba való dolgozás, akkor mindenki elkezd bejárni a blokkokba. Érteni kell azt, hogy ez abban a történelmi korszakban egy rettenetesen nagy kultúrsok az egész társadalom számára. Mert mindaddig, amíg mondjuk a mi nagyszüleink vagy dédszüleink falusi környezetben állattartással, mezőgazdasággal foglalkoztak, egyszer csak megfogják és behozzák egy városi környezetbe, ahogy sokan szokták mondani, kaptár körülmények közé, betuszkolják a mezőgazdaságban dolgozó embert a gyárba, aközben a cigány közösségnek ez nagyon kevés esetben adódik meg, ez a lehetőség. Mert azt mondják, hogy jó, akkor nektek nem a gyárban szabad dolgozni, hanem mondjuk a kollektívbe, esetleg ganyéhányni, vagy esetleg valamilyen kulimunkát lehet végezni. És szerintem ide vezethető vissza az is, hogy ma, hogyha megnézzük meg is Székelyföldön, ha úgy tetszik a szolgaság rendszere, ami nem egy rabszolga sztori, tehát senki ne értse félre, de minden egyes faluban hallunk olyanról, hogy a szolgám intézi a dolgokat, az ide eredeztethető vissza, hogy az állattartásban, aki akkor a kollektívben dolgozott, amiután a kollektív megszűnt, egyszer csak maradt egy csomó ember, aki nem tud mit csinálni, és elkezdték a falusi emberek ezt kihasználni. Visszatérve a témára, 65-től 89-ig
még mindig szabályozott keretek között kell ezek az emberek éljék az életüket, nem mozdulhatnak ki, ha kimozdulnak, csak komoly felügyelet árán mozdulhatnak ki, mondjuk az erdőből a galjakat csak úgy szedhetik fel, hogyha arra közbirtokossági jóváhagyást kapnak, nem tudom, az erdélyi gyümölcsöket csak akkor adhatják el, hogyha jól meghatározott keret között. Akkor, amikor az a blokkosító rendszer elkezdődik, akkor kategorizálják állami szinten az embereket, hogy ki kaphat és milyen lakást. Mondjuk az, aki a kollektívben dolgozik, az egyértelműen nem kaphat egy 3 szobás lakást. Ja, hogy ezt mindenki megvette, mert hogy gyakorlatilag az én szüleim is úgy vásároltak tömbházlakást, hogy az államtól megvehették. Ja, az, hogy milyen áron, az egy teljesen más kérdés, mert abszolút nyomott áron nem is az volt a cél, hogy itt most mindenkinek lehetőséget adjanak a tömbház vásárlásra, hanem az, hogy a társadalmat betereljék városi környezetbe, a falusi környezetben pedig a területek szabaduljanak fel, amit lehet államosítani. De ebben a környezetben a cigány emberek nem kapnak blokkot. Ők kapnak esetleg, erre jó példa Keresztúr környékén, szintén Kis Tamás az egyik tanulmányából olvasható ki, hogy ők max kaphatnak egy vagy harmadosztályú garzonlakást. Ezzel elmegyünk 89-ig. Megtörténik a rendszerváltás. A rendszerváltáskor mindenki elkezd privatizálni. Mindenki mindent elkezd, még azt is privatizáljuk, ami nem a miénk, de közben a cigányok nincs, amit privatizáljanak. Tehát ők még mindig ott vannak valahogy, időközben alkalmazkodnak a környezethez, elkezdik kiszolgálni azokat az igényeket, amit megengednek nekik, hogy kiszolgáljanak. A 90-es évektől a 2000-es évek elejéig egyszer csak elkezdődik a visszaszolgáltatási történet. Mindenkinek elkezdik visszaszolgáltatni az államosított területeket. A cigányok nem kapnak vissza semmit, mert miért ne? És eljutunk oda, hogy 2023-ban elkészítjük a megyei roma stratégiát, amiből kiderül, hogy ma Margita megye lakosságának valamivel több mint 8%-a az, aki többnyire magyar nyelvű cigányember, aki 130 telepen él, tehát 130 telep van Margita megyében, ennek az 1/3 az ilyen mély szegénység, gettó, tehát szegénység kultúrája él, ugyanúgy, mint a világ bármelyik pontján, tehát semmivel sem különbözik, vagy csak nagyon kevés esetben különbözik mondjuk az afrikai szegénységtől, itt a szomszédban. 1/3 az, aki szegény körülmények között él, de nem sokkal szegényebb körülmények között, mint mondjuk a székelyföldi falvak szegény közössége, és van kb. 1/3 rész, aki abszolút egyenértékű gazdasági helyzetben és társadalmi helyzetben van, mondjuk a magyarok, annyi különbséggel, hogy mondjuk X család egy közösségben él. És akkor 2023 év végén mindenki felkapja a fejét, hogy mi az, hogy van 130 ember? És akkor mindig a kérdést fel szoktam tenni, hogy jó, de akkor az elmúlt közel 100 évben erről a kérdésről mi nem akartunk gondolkodni? Tehát, hogy az, ami ma van Udvarhelyszéken, ahol a telepek ki vannak alakulva, az gyakorlatilag ide vezethető részben vissza. Hogy az elmúlt közel 100 évben ezen a kérdésen nem gondolkodtunk, most fel vagyunk háborodva azon, hogy ezek az emberek egyáltalán léteznek, de azon gondolkodni, hogy ezt a kérdést hogy tudjuk megváltoztatni, azt megint csak ugyanazzal a gyakorlattal akarjuk, amit már 43-ba lepakolták, és mi majd megmondjuk nektek, hogy. De közben ez a közösség elkezdett megváltozni. Közben ez a közösség elkezdett felzárkózni a világ trendjeihez. Gazdaságilag kezdett megerősödni, kezdte ugyanazokat a normákat gyakorolni, mint mindenki más. Csak a fejekben lévő nagy szakadékok, mivel gyermekkorban azt mondták, hogy a cigánytól félni kell, mert el fog vinni, ezért ezeket a szakadékokat még mai napig önvédelmi mechanizmus lepla alatt fenntartjuk, és nem figyelünk arra, hogy gyakorlatilag holnap, csak ha belegondolunk abba, hogy holnap az én gyermekem, vagy a te gyermeked, vagy akárkinek az unokája szerelmes lesz egy cigánylányba, dúl a láv, egy olyan cigánylányba, aki ugyanolyan trendeket követ, mint az én gyerekem, és ezt ki fogja elverni a biztosítékot, vagy nem. Mert abban a szerelmi életben a mai világ már nem engedi meg, hogy beleszóljak. Ott egy közös élet fog megint megszületni. Hogy ezzel a kérdéssel tudok-e én kezdeni valamit. Hát azt gondolom, visszatérve a kérdésedre, hogy történetileg nagyon-nagyon fontos minden egyes esetben érteni azt, hogy mi történt. Tehát amikor megtörténik a konfrontáció, érteni kell, hogy mi van mögötte. Nem kell azzal egyet érteni. Én ezt soha nem is kértem senkitől. Azonban mindaddig, hogyha mi ketten összeveszünk, és én nem értem a te lelki állapotodat, nem tudom a te hozott traumáidat, akkor valószínűleg azt fogom mondani, hogy te hülye vagy, most én leszek itt a főnök, kiverjük a balhét, max kapunk egymástól 2 pofot, és az élet megy tovább. De hogyha én megértem azt,
hogy benned milyen frusztrációk vannak, és te miért viszonyulsz hozzám úgy, ahogy, akkor onnantól kezdve a beszélgetésünket, az interakciónkat egy teljesen más síkra tudjuk terelni, és valószínűleg sokkal jobb sztori alakul. Hát, hogy mennyire fontos megérteni azt, hogy abban a környezetben, amikor történik valami, tudunk-e másképp gondolkodni? Ja, persze, nem kell magunkat áltatni azzal sem, hogy kicsi szegény cigányok, az mindig kell őket putyukálni, mert vannak olyan helyzetek valóban, ugyanúgy, mint a magyar, mint a román közösségen belül, akik kiverik a biztosítékot, akik bűnöznek, akik felelősségre kell vonni. Abszolút, tehát ezzel nincs semmi gond. Attól, hogyha valaki bűnelkövető, akkor annak a bűnügyi rendszerbe ügyesen ki kell bogozni, hogy mit kell vele csinálni. De akkor, amikor társadalmi kérdésekről van szó, akkor ezeket a kérdéseket azt gondolom, hogy félre kell tenni. És el kell kezdeni a win-win helyzeteken gondolkodni. Jó, fogunk erről még beszélni, viszont előtte egy dolgot le akarok tisztázni, mert többször is felmerült már, hogy cigány, roma, stb. És az a konkrét kérdésem, hogy cigányozhatok-e? Ha igen, akkor milyen formában, ha nem, akkor miért nem? Illetve mennyire vonható párhuzam mondjuk, hogy hogy a cigányt azt mondjuk ugye melléknév vagy főnévként használom, ez most az elmúlt műsorokban is feljött a parasztó kapcsán, hogy a paraszt az melléknév vagy főnév. Illetve esetleg vonható, hogy valamilyenféle párhuzam, vagy nem az amerikai helyzettel is, hogy úgy ott is, hogy feketézünk, nem. Tehát, hogy mennyire hasonló a helyzet a cigány kontra a fekete, vagy a roma kontra fekete témában, mert inkább az a kettő, ami hasonlít. Több szempontból azonos a szitu. És kezdjük onnan, hogy nem az a kérdés, mit mondasz, hanem az a kérdés, hogy hogyan mondod. Itt alapvetően az egész fekete mozgalomnak, és ma a cigány polgárjogi aktivizmusnak is valójában ez az alapja. Hogy nem az a kérdés, hogy mit, hanem az a kérdés, hogy hogyan. Attól a pillanattól kezdve, hogy mondjuk a cigány szót, vagy cigány formulát használod, pejoratív jelleggel, az semmivel sem rosszabb vagy jobb, mint hogyha a roma szót használod pejoratív jelleggel. Hát abban az esetben, hogyha elmondok egy cigány viccet, amit én is szoktam mondani, akkor hiába kezdek a cigány viccbe romázni, mert a lényegét vesztem el az egésznek. De a kérdés az, hogy azzal a viccel, azzal a poénnal, azzal a megjegyzéssel én a körülöttem élő cigány embereket, függetlenül attól, hogy ott vannak az asztalnál vagy sem, azokat le akarom nyomni, vagy elmondok egy poént, amit ő is egyenrangúként ért, egy jót röhögünk rajta, és megyünk tovább. Ennek a történetiségét csak röviden, ugye az előbb említettem azt, hogy a cigányság az egy nagyon sokszínű, nem homogén közösség, vagy társaság, és nagyon sok esetben más-más közösségek másként határozzák meg magukat. A szintik, a gáborok, nem tudom, nevezzük házi cigányoknak, mert valószínűleg ez a legelterjedtebb formula. Addig, amíg a házi cigányok, aki gyakorlatilag városi környezetben, vagy a többségiekkel azonos környezetben szocializálódott, és tud azonosulni a többségiek értékrendjével, és mondjuk házi cigány, tehát ugyanúgy él, ugyanúgy dolgozik, ugyanúgy, ő elsősorban cigányként határozza meg magát. Ha úgy tetszik, a kultúr közösségek, mondjuk a gáborok, a beások, nem tudom, lehetne sorolni a sort, azok, akik beszélik a cigány nyelvnek valamelyik dialektusát, ők elsősorban a roma formulát használják. És akkor, amikor az első világkongresszust az 50-es évek végén megszervezték, akkor az volt az egyik cél, hogy valahogy hogyan lehetne a világszerte élő cigány közösségeket egységesíteni. Mivel nincs cigány ország, ezért próbáltak egy ilyen nemzetközi valamit kitalálni, egy ilyen szuverén vonalat, és ennek az egyik központi alapja az volt, hogy akkor jó, legyen egy közös nyelv. És a közös nyelvként a románi nyelvet határozták meg, mert többnyire a románi nyelv az, amit mindenki valamilyen fajta dialektusban beszél. És a románi nyelvben a rom szótő az embert jelent, pontosabban férfi embert jelent. A romszom kifejezés az azt jelenti, hogy ember vagyok. És akkor, amikor ez a vita mondjuk aktivisták, politikusok, szakmai körökben előjön, hogy akkor cigány vagy roma, akkor
Ebben a politikailag korrekt környezetben a roma kifejezés ajánlatos használni, ugyanis ez az, ami legkevésbé veri ki a biztosítékot másnál. Akkor, amikor nem tudom, civil környezetben vagyunk, és olyan a hangulata mondjuk egy beszélgetésnek, hogy ott nem veri ki a biztosítékot, hogy nem tudom, a cigány formulát használjuk, akkor minden további nélkül lehet. Tehát én használom mindkettőt. Úgyhogy a kérdésedre a válasz, hogyha a hétköznapi életben beülünk egy kocsmába egy sört meginni, akkor simán lehet használni mindkettőt. De a kérdés mindig az, hogy miért használom. Hát, hogy a fejembe forduljon meg, hogy én ezzel most nyomok egy pecsétet az adott közösségre, vagy nem nyomok pecsétet. De ugyanez van a zsidó viccekkel, ugyanez van a székely poénokkal, ugyanez van a román poénokkal. Na, tudom, hogy ez sokaknál ez a politikai korrektség kiveri a biztosítékot. De azt gondolom, hogy a 21. század elején szükséges. Tehát, hogy el kell kezdeni ezen gondolkodni társadalmi szinten is, nem kell túltolni, nem kell mindent túl csillabizálni, nem kell rózsaszín felhősíteni az egészet, de azért nem árt belegondolni abba, hogy néha mit mondunk és hogy cselekszünk. Kicsit visszatérve arra, hogy mégis hogyan lehetne elősegíteni ezt az integrálódásukat. Megint egy gyerekkori példát tudok hozni, amikor a mi közösségünkbe is volt mai napig van egy cigánytelep, és akkor abban az időben tudom, hogy ők egyáltalán nem úgy voltak kezelve, mint valamiféle olyan putri, amit kerülni kell. Jó, nyilván benne volt mindenkibe az, hogy azért úgy saját fejre nem sétáltak oda be, de azt viszont tudom, hogy nagyapámmal bármikor bementünk, és körbe mentünk, és ismerték őt, és odafutottak, és stb. És akkor az volt a bejáratott dolog, hogy bárkinek, akinek segítségre volt szüksége a faluból, mindig mehetett oda, megkérdezte, hogy na, ma kinek van ideje, mit tudom, van 2 szekér fa, össze kéne hasogatni, mindig volt 2-3 nyakas csóró, aki jött, segített, de egyébként bármi ilyen témában lehetett számítani rájuk. Ma viszont nem tudom, minthogyha ez már teljesen átalakult volna, hogy lehet akkor őket szerinted a legjobban segíteni ebbe az integrálásba, hogyha ma már hiányoznak ezek a példák, amikor így ezekkel a telepekkel így ennyire összevegyülnek az emberek? A kérdés az, hogy mit értünk integráció alatt. Azt értjük-e, hogy a társadalmunknak egyenlő rangú tagjaivá válnak, megkapják ugyanazokat a lehetőségeket, ugyanazokat az eszközöket, amit mondjuk az én gyerekeim is, hogy ugyanúgy járhatnak iskolába, ugyanúgy vállalhatnak munkát, ugyanúgy ezáltal úgy szocializálódnak, hogy ugyanúgy viselkednek, mint mindenki más. Vagy azt értjük az alatt, hogy befogadunk valakit, aki egy távoli idegenből érkező, totál más genetika, totál más kultúra, és mi mondjuk meg alá-fölé rendeltségi viszonyt fenntartva, hogy neked hogy kell ide integrálódni. Hát szerintem elsősorban ezt a kettőt kell külön venni. És azt gondolom, hogy ma a médiából ezzel az egész migráns sztorival nagyon sok mindent összemosunk. Tehát a fejekben az alakul ki ennek köszönhetően, hogy a ma Erdélyben élő, vagy Székelyföldön élő magyar anyanyelvű cigány emberek, azok egyenértékűek, vagy ugyanolyanok, mint mondjuk a szír menekültek, akik most elárasztották Európát, és elhozták nekünk a világ végét. A valóság viszont az, hogy ez nem igaz. Tehát kulturálisan, ha nagyon-nagyon őszinték vagyunk, és nem nézünk a mélyre, akkor gyakorlatilag ma a székelyföldi, sőt, az egész erdélyi kultúra az úgy alakult ki, úgy fejlődött több évszázadon keresztül, hogy annak a kultúrának szerves része volt a cigány közösségek kultúrája is. Tehát nem beszélhetünk úgy, hogy én közben meg hagyományőrző tevékenységet is folytatok, néptáncoktatással foglalkozunk, rendezvényeket szervezünk, stb. Nem beszélhetünk erdélyi kultúráról, csak magyar, csak román, vagy csak cigány kultúráról. Ez egy egységes kultúra. És erre egy jó gyakorlat, és hamarosan válaszolok a kérdésedre is, egy jó példa, például a magyar palatkai román-cigány zenész dinasztia. Hogyha az a dinasztia ne létezzen mezőségen, akkor nagy valószínűséggel
Nyilván Kallos Zoltánnak, nyilván Martin Györgynek, és még lehetne sorolni a sort is, köszönhetjük ezt, de hogyha ez a zenekar ne létezzen, akkor egyszer csak megtörtént volna egy olyan kultúravesztés románok, magyarok és cigányoknál egyaránt, ami én azt gondolom, hogy fatális lett volna kulturális szempontból. De mi történt? Ezek a zenészek eljártak muzsikálni a románokhoz, a magyarokhoz és a cigányokhoz is, és akkor, amikor Martin Györgyék 1960-as években Kallos Zoltánnal megérkeztek gyűjteni, akkor gyakorlatilag ők voltak azok, akik be tudták mutatni, hogy igen, így kellett muzsikálni a magyaroknak, így kellett muzsikálni ezeket a dallamokat, ezeket a táncfigurákat használták, így táncoltak, így viselkedtek. Tehát gyakorlatilag annak a cigány zenész dinasztiának köszönhetjük azt, hogy ők egyik korból átmentették a másik korba nekünk a zenénket, a táncunkat. Egy másik példa, hogy nem mondhatjuk azt, hogy ez egy totál más, nem tudom, genetikai és kulturális közösség, akiket nem lehet integrálni ebbe a környezetbe, mert ezek az emberek itt élnek több száz éve. Hát, hogy együtt élünk, ismerjük egymást. Nem mondhatjuk azt, hogy ezek, nem tudom, most nem akarok semmilyen vallást kipellengérezni, de nem mondhatjuk azt, hogy ezek pikpangimádó, nem tudom milyen vallásúak, mi pedig, nem tudom, hóvirágkedvelők vagyunk. Mert ezek is keresztény környezetben szocializálódott emberek. Ja, az, hogy az egyház, a politika, a gazdasági élet hogyan viszonyul hozzájuk, az egy teljesen más kérdés. Hogy erre a cigány közösség hogyan reflektál, az egy újabb kérdés. És egy harmadik kérdés, hogy ebből mit szűrünk le mi. Na most a cigány közösség integrációjára visszatérve, azt gondolom, hogy elsősorban igen, ezt kell eldönteni, hogy mit értünk integráció alatt. Másrészt, meg az a fajta gyakorlat, amit te elmeséltél, az mai napig él valamilyen szinten, azonban megint csak oda térek vissza, amit az előbb is mondtam, hogy a kérdés az, nagyon sok esetben, hogy az a cigány ember eldöntheti-e, hogy akarja azt a munkát vállalni, vagy nem akarja azt a munkát vállalni. Mert mondjuk, ha ma én keresek egy kőműves segédet, akkor annak a napszáma itt a 250 és 350 lej között van, ha minden igaz. De hogyha én megfogadok egy cigány telepről egy embert, akkor én az én akaratommal őt ki fogom fizetni 100-150 lejből. Mert valahogy a fejben az van, hogy neki elég az is. De hogyha a cigány ember erre azt mondja, hogy bocsánat, én ennyi pénzért nem megyek el dolgozni, akkor fel vagyunk háborodva. Hogy mi az, hogy a büdös cigánja még ennyi pénzért akar. Pedig én olyan jó indulatú vagyok. Hát én munkát akarok adni neki. Pénzt akarok adni neki. Ja, hogy nem annyit, mint a másik, aki gyakorlatilag ugyanazt a munkát végzi el, ugyanolyan minőségben. Ja, az egy teljesen más kérdés. És emiatt most pont mondjuk, nem tudom, a székelyföldi településeken van is egy elég komoly felháborodás, tehát egy munkaerő hiány van. Hogy azt mondják, hogy ma már a burdés akarja a munkát elvégezni, és ezen mindenki fel van háborodva. De miért nem? Azért nem, mert az az ember, az már kint járt külföldön, az megtapasztalta, hogy ha kimész te zöldséget szedni akárhova, akkor ha neked azt mondják, hogy az X csokormúrok 50 euró, ha te azt megszedted, akkor estére az 50 euró. És nem fognak veled alkudozni, hogy jaj, te barnább vagy, akkor neked csak 25 euró, te szőkébb vagy, akkor neked 75 euró. Hanem ott ez van. És ők ezt a gyakorlatot hazahozzák. Ezt a tapasztalást hazahozzák. Ugyanúgy, ahogy hazahozzák azt a tudást, hogy a kinti lakó környezetet elkezdik itthon felépíteni. Az, amiket szeretünk nagy előszeretettel rájuk vetíteni, hogy a paloták, és hogy a telepek, és hogy a mocskosság, az valójában csak egy minimális százaléka az cigány társadalomnak. Az, hogy udvarhelyszéken voltak negatív tapasztalatok cigány emberekkel kapcsolatban, ez sem a többség, bocsánat. Ez egy olyan rétege ennek a társadalomnak, akit önmaga is kilök magából. Hogy ennek van egy gazdasági ereje, hogy van egy fizikai ereje, és ezt gyakorolja, semmivel sem másabb, mint a magyar környezetben ugyanezt gyakorló emberek. Tehát, hogy ezeket a tisztánlátásokat kell, azt gondolom, megtenni. És az integráció kulcsa, én azt gondolom, bár nagyon sok helyen elmondtam, hogy szerintem senkit nem kell sehova integrálni, hanem az együttélést kell megnézni és újra gondolni. A kulcsa az, hogy elkezdünk-e tudni egymással kommunikálni. Meg tudjuk-e látni egymásba a potenciált, hogy egymást erősítve, egymást támogatva tudjunk ezen az úton előre menni. Mert mondjuk
szociális szférában dolgozók, aki szociális munkát végez, azok legtöbb esetben nem azt vallják, hogy ők kimennek és ők majd megsegítik a szerencsétleneket, hanem azt mondják, hogy oda állunk melléjük, és közösen megyünk az úton. Megfogjuk egymás kezét, és közösen megyünk azon az úton, ahová el akarunk érni. És ezen az úton közben a segítő is fejlődik, alakul, érzékenyül, stb. Tanul, és közben a másik fél is elkezd emancipatórikus útra lépni. És valójában azt látom, hogy ma az integrációnak az egyetlen akadálya az pont ez, hogy kiveri a biztosítékot, hogyha az alárendelt fél kikéri magának, hogy ő valamit akar. Igen, csak tovább piszkálva ezt a dolgot nem fog egy... Csak bátran. Tehát ugye úgy beszéltünk az előbb is arról, hogy ma a legnagyobb probléma, és egyébként ezt látom én is minden egyes témában, akár itt a podcastben is valamit elkezdtünk beszélgetni, az az, hogy egy adott közösség nem ismeri a történelmét, nem tudja, hogy az miért van, nem ismeri a miérteket, hanem ő hoz egy gyerekkori berögzült gondolatot, amit ő nem is hajlandó kibontani, nem is akarja megérteni a miértjét, nem is ül le senkivel, hogy megpróbálja megérteni a miértjét, és nem csak a cigányságra gondolok, hanem bármilyen témába. Tényleg magyarság, románság, román nyelvtanulás, háborúk, politika, tehát minden ezt éljük ma nap, mint nap. És arra a konklúzióra jutunk, hogy igazából ez a legnagyobb probléma, hogy az emberek nem is akarják megérteni. Na most az integrációval kapcsolatban is akkor azért piszkálnám tovább, mert jó az, hogy egy adott szervezet és az adott cigány közösség, mondjuk egy adott ponton egy városnak a szélébe, vagy egy falunak a szélébe, azok megpróbálják megszokni azt a közös élést, és ezt rávetítik mondjuk az adott városra is, hogy akkor gyertek együtt, közösen próbáljunk meg élni, csak mégis kellene valami, tehát az az ember, aki nem érti, az nem fog hónap úgy felkelni, hogy már megértette. És ezekre kellenek valami finomítások. Mire gondolok? Nem tudom, ez a podcast most mondjuk, vagy minél több cikk, vagy fotósorozatok, ugye látjuk, hogy most a Csíki példánál is milyen vagány történetek születnek, kimennek fotósra, újságíróval, megpróbálják megmutatni azt, hogy mik azok a történetek ott. Tehát valahogy vannak ilyen puhítás történetek, amik vagányak, de erre vagyok kíváncsi, hogy te mit mondasz, hogy lehet valahogy összekötni őket, és megértetni, és azon a szinten is megértetni, akik nem akarják, vagy nem fektetnek energiát abba, hogy megértsék, és mondjuk címszavakból élnek, vagy címekből élnek, cikkeknek így, ahogy te mondtad. De ez nem elég. És azt is gondolom, hogy nem kell ezt mindenkinek a torkán legyúrni. Tehát ha valaki ez iránt nem nyitott, vagy kérdés nem érdekli, akkor nem kell ezt erőltetni. Tehát ez ilyen egyszerű. Én azt gondolom, hogy ebben a folyamatban a társadalmi érzékenyítés az egy rettenetesen fontos dolog. És az elmúlt évek során azt tapasztalom, hogy egyre több ilyen érzékenyítő platform, projekt, program, ember, arc elkezdődött, elindult, ami azt gondolom szép irányba halad. És azt is látni kell, hogy ez viszont bizonyos esetekben ki is veri a biztosítékot. Mert a szent hagyomány, mi ezt így szoktuk, az ettől eltér. Tehát mi azt úgy szoktuk, hogy a cigánynak a sarokba a helye. Mi azt úgy szoktuk, hogy aki cigány, az telepen él, büdös, koszos, azzal nem tárgyalunk. Mi azt úgy szoktuk, hogyha az iskolába, az osztályomba behoznak egy büdös cigány kölyöket, akkor én a gyermekemet megfogom, és elviszem másfele. Ezért nem tudok elítélni senkit. Mert valószínűleg neki is megvannak azok a tapasztalásai, ami alapján ezeket a döntéseket meghozza. Azonban, amit fontos látni, hogy a struktúra, az egész állami rendszer, az egész keretrendszert kell újra gondolni. Csak mondok egy banális példát. A szeredai sztori, amikor elkezdődött, akkor ugye az lett volna a legoptimális eset, hogy azokat az embereket, akinek leégett a háza, azokat szociális lakásokban elhelyezni. Állam által fenntartott szociális lakásokban úgy, hogy a szociális lakások mellé kapnak egy, nem tudom, 2, 3, 4, x éves folyamatos fejlesztést, képzést, felkészítést, támogatást, annak érdekében, hogy ő a szociális lakásból majd, amikor annyira megerősödött, annyira akkor tudjon tovább lépni, tudja megvásárolni a saját házát, saját. De az országos lakásállomány, országos szociális lakásállomány, az 2%-on van. Ez valamikor 30% fölött volt. Tehát gyakorlatilag az állam
az ország bármelyik pontján történne egy hasonló eset, nincs ma, vagy ha van is, akkor nagyon-nagyon kevés az az önkormányzat, aki egyik percről a másikra mondjuk 100 embert át tud helyezni átmeneti lakásokba, szociális lakásokba. Persze mindenki azt várta el az önkormányzattól, hogy akkor na jó van, tesó, ti vagytok az új erő, akkor oldjátok meg. De ezt nem tudta volna megoldani senki. Most halál komolyan. De közben meg ott van a másik oldal, amiről te beszélsz, hogy közben vannak olyan emberek, akik ezt nem is akarják megérteni, nem is akarnak rálátni. Vannak nekik elvárásaik, mert jönnek a berögzült mondatok. Én is megdolgoztam azért, hogy én is minden nap felkelek, elmegyek munkába. Ő is keljen fel. Az én gyermekem, rendszeresen jár iskolába, az ő gyermeke miért nem? Miért várják állandóan a szociális segélyt? Tehát ezeket mind látjuk, halljuk, érezzük. Részben van benne igazság, nagy részben nincs benne. Miért? Mert amikor azt mondja valaki, mondjuk, hogy én is megdolgoztam azért, hogy megvegyem a tömbházlakásomat, akkor abban nem gondolunk bele, hogy valójában az esetek többségében az a tömbházlakás, amiben ma lakunk, azt a szüleink a szocializmusban abszolút nyomott áron a strukturális lehetőségeknek köszönhetően megvásárolhatták. Én ma arra vagyok vagány, hogy nekem apám valamikor esztergályosként megengedhette magának, hogy megvett magának egy blokklakást a kommunizmusban. Ja, hogy ezt ma nem tudná megcsinálni? A 100%-os. Na most a két helyzetet nem tehetjük egy lapra. Tehát nem mondhatjuk azt, hogy minden cigányember, aki telepen él, holnap menjen el dolgozni, a munkából megkeresett pénzzel pedig vegyen magának egy tömbházlakást. Egyrészt azért nem, mert ez majdnem fizikai képtelenség, másrészt azért nem, mert az a blokkos környezet nem fogja befogadni. És például Szentgyörgyön van most egy nagyon-nagyon vagány kezdeményezés, ami arról szól, hogy a két közösséget elkezdik találkoztatni. Minél többet beszéljenek. Bomoljanak le ezek az előítéletek, ezek a falak. És egyszer csak kezdnek rájönni, hogy hú, hát gyakorlatilag ugyanaz van. Csak annyi a különbség, hogy én, amikor a szőnyeget kimosom, akkor nem tudom, otthon az udvaron a vízipompámmal kimosom, ő meg kiviszi a telepen, felakasztja a porszívóra, és kefével csinálja. De valójában ugyanaz. Ja, hogy ez a szemnek feltűnőbb az, mint az enyém az udvaron, ez egy más kérdés. De hogy ezeket a találkozásokat, amikor meg tudjuk teremteni, akkor valószínűleg elkezdenek lebomlani ezek a falak, és valószínűleg akkor nem lesz szükség arra, hogy mindenkinek a torkán legyúrjuk. Ez is egy érzékenyítési gyakorlat. Ez a podcast is egy érzékenyítő gyakorlat. De az is például az, hogy elkezdünk példaképeket megmutatni a világnak. Nem kell nem tudom milyen példesztára emelni. Csak egyszerűen meg kell mutatni, hogy ezek az emberek pont olyan értékes munkát végeznek, mint bárki más, aki értékes munkát végez. Mindig lesznek szélsőségesek, mindig lesznek konfliktusok, mindig lesznek szegények. Hát ezeket ilyen hiú ábránd azt gondolni, hogy ez egyszer majd meg fog szűnni. Azonban a kérdés mindig az számomra, hogy melyikből van több. Most, hogyha megnézzük a geopolitikai helyzetet, akkor azt látjuk, hogy majdnem mindenhol a szélsőségek kezdenek felerősödni. Ez azt gondolom, hogy egyrészt a reakció arra, hogy az országonként, államonként a strukturális rendszerek azok kezdenek összeomlani, nincsen biztonsági háló, egy csomó minden kérdéses, éppen ezért a szélsőségek felerősödnek, és ezekből a szélsőség felerősödésekből az esetek legtöbb százalékában konfliktus is van. Hargita megyében az elmúlt 30 évben, ezt is több tanulmányban leírják Tamásék, az elmúlt 30 évben 2 évente történt valamilyen pogromszerű esemény, amikor a cigányok és a nem cigányok között konfliktus lett. Gyergyótól, Alcsíktól, Udvarhelyszékig. Hát ha belegondolunk abba, hogy 15 ilyen volt, ami 2 évente történik meg, és ma, amikor a szélsőségek megint felerősödnek, akkor a kérdés az, hogy akarjuk-e, hogy ez tovább erősödjön, és eljussunk egy akár polgárháborús hangulathoz, vagy pedig azt mondjuk, visszatérek a veszőparipámhoz, hogy megkeressük a win-win helyzeteket. Persze nem kell hülyét csinálni magunkból, minden, nem tudom, seftessel nem biztos, hogy nekünk le kell állni, és holnap után puszipajtások kell lenni, mert azért ezt is látni kell, nyilván. De azt is látni kell, hogy akkor, amikor a temuházhoz jön, amit említettem, ahogy a 90-es évek elején az arany, a török bőr, nem tudom, a lengyel autók, a perzsák, a mi egymás,
gyakorlatilag ugyanaz, mint ma, amit klikkelünk. Tehát ráklikkelünk a neten, a Temuról megrendeljük, de közben ezt eddig ez a cigányember hozta be. A cigányemberrel volt egy bizalmi viszony, volt egy személyes kapcsolat, egymás szemébe tudtunk nézni. Ma sokkal inkább bízunk a Temu internetes rendszerében, mint nem tudom én, elkezdjek a másikkal. Persze, itt is vannak sóherek, ott is vannak boldogtalanok, ezeket mindig meg kell szűrni, de azt gondolom, hogy sokkal több az együttélési jó gyakorlat, mint a nem jó gyakorlat. Csak ezek mindig fel vannak hangosítva. Úgyhogy az alapkérdésedre visszatérve, az integráció kapcsán azt gondolom, hogy pont ez a fő kulcs. Emberek találkozzanak, emberek ismerjék meg egymást, és adjunk egymásnak lehetőséget arra, hogy együtt tudjunk működni. A cigányok is a székelyeknek, és a székelyek is a cigányoknak. Uh-huh. Ezt a Temu a házhoz jön, vagy sem, ezt ilyen elképzeltem így ennek a műsornak így a címéhez. Nyilván viccelünk, de hogy ez tényleg egy jó példa volt rá. Nem akarom továbbra se a win-win helyzetet leseperni az asztalról, csak a végére tartogatom, úgyhogy még egy picit vissza fogok ugrani erre az integrációs témára. Igen, egyébként a szomorú konklúzióm nekem az, hogy mint minden témában ebben is azt látni, hogy az, aki meghallgatja végig ezt a podcastet, az már valószínű, hogy ez a téma iránt is nyitottabb. Az, aki kicsit kellene jobban nyisson talán, vagy egy picit megértse, az valószínű, hogy meg nem is nagyon ére hozzá. Szerintem. Igen, vagy már az elején, amikor stratégiáztunk, akkor kilépett az első 10 percbe. De persze nem akarom ezt a témát ennyire elviccelni. Ezúton is akkor üzenjük a nézőknek, hogy ezt a műsort, hogyha továbbosszák, akkor hát, hogyha minél több emberhez eljut ez is. De visszatérve egy kicsit az integrációhoz, közeledünk a műsornak a végéhez, ezért úgy arra foglak kérni, hogy amennyire tudod röviden és tömören fogok neked mondani bizonyos szavakat, és mondd el, hogy szerinted ő mit tudna a legjobban hozzátenni ahhoz, hogy ez a cigánykérdés hát nevezzük úgy, hogy közelebb kerüljön a nagy közösségekhez. Most a szervezeteket direkt ki fogom hagyni, mert ők valószínű jó esetben vagy szerencsés helyzetben tudják, hogy mi a dolguk. De szerintem nem, úgyhogy nyugodtan mondhatod. Én azt gondolom. Jó, hát akkor kezdjük azt, hogy szerinted az ezzel foglalkozó szervezetek mivel tudnák jobbá tenni ezt a helyzetet? Hát ez is két részre osztható. Egyrészt azt kell megnézni, hogy a cigány közösségeknek, és elsősorban itt mély szegénységben élő közösségekre gondolok most, azoknak mire van szüksége ahhoz, hogy fel tudjon zárkózni egy olyan szintre, amit a többségi társadalom tud értelmezni, el tud fogadni. Hát mindenképp bármennyire is kiveri a biztosítékot az embereknél, az, aki hátrányos helyzetben van, annak állami strukturális segítségre van szüksége. Pont. Ja, hogy nagyon sokan elmondják, hogy igen, mert itt vannak a szegény nyugdíjasok. Ja, hogy itt vannak a nem tudom milyen más hátrányos helyzetű közösségek. Abszolút igazuk van. Csak hogy ez nem a cigányok problémája. Tehát azt kell elsősorban tisztázni, hogy akkor, amikor a cigány közösségek mondjuk szociális segélyt kapnak, azért nem a cigányok a hibások. Ja, hogy az országban még lenne 77 olyan közösség, aki ugyanúgy szociális segélyre szorulna, az egy abszolút jogos történet. Csak hogy ez nem a cigány közösségnek a problémája, de legtöbbször a cigány közösségen verik el a port. Na, visszatérve a kérdésre. Abban az esetben, hogyha erről a részről beszélünk, akkor úgy a politika, mint az egyház, mint a gazdasági szféra, mint a civil szféra, elsősorban ezt kellene valamilyen formában hivatásszerűen, vagy legalább tudatosan segítse. Amikor azt nézzük, hogy az együttéléshez pontosan mire van szükség, akkor viszont azt kell megnéznie mind az összes félnek, hogy ezeket hogy lehet összehozni. Azt látom, hogy sajnos ma nem ez történik. Sajnos az történik, hogy ezek az aktorok sokkal inkább arra törekednek, néha tudatosan, néha kevésbé tudatosan, hogy ezeket szétválasszák. Az emberi agy az szeret úgy gondolkodni, hogy ilyen kis dobozokat hoz létre, és bizonyos témákat bizonyos dobozokba tesz be. Ezeket nem szereti összekeverni, mert az életben való eligazodáshoz neki elsősorban erre van szüksége. De azt gondolom, hogy akkor, amikor ilyen kérdésekről beszélünk, akkor ennél sokkal szofisztikáltabban, sokkal átlátóbban, sok
holisztikusabban kellene nézni ezekre a kérdésekre, és nem a szétválasztás, a szegregáció kellene legyen, a fragmentáció kellene legyen az elsődleges cél, hogy nem tudom, díjazzuk, értékeljük a legszebbeket, és a legrosszabbakat pedig azt szerint pakoljuk hátrafele, hanem meg kellene nézze, hogy ezeket a szálakat hol tudja összekötni. Mert azt gondolom, hogy ezeknek az aktoroknak ez az elsődleges szerepe. Jó, akkor látod értelmét annak, hogy külön-külön is lebontsuk, hogy mondjuk például, hogyha azt mondom, hogy egyház, azért úgy mégis emeljünk ki egy kicsit, hogy mit tud szerinted egy egyház egy adott közösségbe hozzájárulni ehhez, mert megelőzve a válaszodat, szerintem nagyon sok mindenbe. Főleg mondjuk egy falusi környezetben, ahol még erősebben megmaradtak a közösségbe ezek a kereszténységgel kapcsolatos mindennapok, a hétvégék, a közösség összehozó ereje, az, hogy a papnak van-e szava vagy sem, stb. Az egyházaknak a szerepe az a történelem során mindig is meghatározó volt. Az, hogy gondolkodunk a világról, az elsősorban az egyházak határozzák meg. Nagyon őszintén. Az egyházaknak, és elsősorban a keresztény egyházaknak az én értelmezésem szerint az a küldetése, hogy a jézusi üzenetet át tudja adni, és a jézusi üzenetre alapozva tudja az embereknek az életét úgy megtervezni, hogy majd a túlvilágon ez a békesség meg tudjon maradni. Valahol számomra ez az alap. Éppen ezért, akkor, amikor társadalmi kérdésekről beszélünk, akkor azt gondolom, hogy főben járó bűn, hogyha az egyházak ebben a kérdésben megosztóan viselkednek. Nem akarok példákat mondani, valószínűleg ezt a videót, ha megnézi néhány lelkész, akkor eléggé ki fogja verni a biztosítékot, de ezúton is elnézést kérek, de ez a realitás. Mert ha megnézzük a neoprotestáns egyházakat, akkor a neoprotestáns egyházak azok ma egyre nagyobb teret hódítanak, elsősorban ezekben a közösségekben. Ennek az egyik oka az, hogy ezeket a közösségeket valójában egyik egyházi szervezet sem, vagy szerveződés sem veszi annyira komolyan, hogy ezeknek a közösségeknek a lelkiségével érdemben tudjon foglalkozni. Persze, az is hozzatartozik az igazsághoz, hogy a cigány közösség sem úgy viszonyul ezekhez az egyházakhoz, ahogy azt az egyház elvárná. Ezt a viszonyt rendezni kellene, én ezt gondolom. Azonban a neoprotestáns egyházak, azok ezt zseniálisan csinálják. Bemennek ezekbe a közösségekbe, és azt mondják, hogy itt egyek vagyunk az Úrban. És ezt nem csak mondják, hanem ezt gyakorolják is. Megteremtik annak a légkörét, ahol mindenki egyforma lehet. Biztonságban érezheti magát, és olyan normákat állíthatnak fel, ami alapján az életminőség változás is meg tud történni. Tehát nagyon-nagyon sok esetben az történik, hogy bemegy a neoprotestáns egyház a közösségbe, és egyszer csak az alkoholfogyasztás visszaesik, egyszer csak a gyermekek iskolába járási aránya megugrik, egyszer csak a szexuális erőszakok szintje megszűnik, tehát csak zárójelet nyitok, ezek a világ minden pontján, ahol a szegénység kultúrája dívik, mindenhol jelen vannak. Afrikába, a brazil favellába, Spanyolországba és itt Hargita megyébe is. Tehát ez nem egy cigány történet. Ez elsősorban egy szegénység kultúrája történet. De a neoprotestáns egyházak ezt meg tudják fogni. És ebből kifolyólag el tudnak indítani olyan érdemi változásokat, ami szerintem zseniális. Na most azért jó példák is vannak, jó gyakorlatok is vannak. Például a katolikus egyháznak az alcsíki cigány pastorációs programja, amit Kalányos Ottó vezet, aki egy zseniális lelkész, nagyon ügyesen dolgozik. Lemennek településekre, kiállnak cigányközösségekbe, azoknak a lelkiségével kezdenek el foglalkozni, közösségi munkát folytatnak, vallásos alapokra helyezve, az összes kalapokkal. Ehhez hasonló felismerés volt a református egyház cigánypastorációs tevékenysége is, és úgy néz ki, hogy ez is szépen alakul. Ott is 3 széken most már egyre több telepre járnak ki. Az egyik elnézést, az egyik lelkész ennek a mozgatórugója Makkai Péter, aki volt szociális államtitkár is, amúgy ő az, aki ezeket szépen elkezdte indítani. Tehát vannak jó gyakorlatok, azt gondolom, hogy ez egyelőre még kevés, de az út már látható. A kérdésedre a válasz meg az, hogy az egyházaknak ebben kardinális szerepe van. Az egyházak ezt a kardinális szerepet azt gondolom, hogy fel kellene ismerjék,
azonban azt is hozzá kell tenni, hogy az egyházaknak nagyon sok esetben az erőforrása korlátozott. Akkor, amikor egyre kevesebb papnövendék van, egyre kevesebb, ha úgy tetszik, humán erőforrással tud dolgozni az egyház, akkor nagyon sok esetben ténylegesen nem tudja megengedni magának azt, hogy ennyire holisztikus módon tekintsen rá a társadalmi kérdésekre. Sokkal nagyobb erőfeszítést igényel számukra az, hogy a saját egyházaikat legalább azon a szinten fent tudják tartani, és kellő lelkiséget tudjanak ebbe belevinni. Rettenetesen nehéz dolga van ma mondjuk egy olyan plébánosnak, egy olyan papnak, aki mondjuk nem csak egy egyházközség, nem csak egy mondjuk templommal rendelkező egyházat kell vezessen, hanem ki kell járjon szórványba is, össze kell tartson több közösséget, lelkileg, adminisztratíve, és a többi. És ilyen esetben valóban nehéz az, hogy rátekintsen arra is, hogy van egy ilyen része is a történetnek, hogyha megtörténne a társadalomban egy olyan fajta, ha úgy tetszik, lelki ébredés, hogy ezekre a kérdésekre nagyobb hangsúlyt tudna fektetni, akkor valószínűleg az egyháznak is könnyebb lenne. De az, hogy az egyháznak ebben kardinális szerepe van, az legalábbis számomra megkérdőjelezhető. Mindenféle példázás nélkül, mert nyilván nem kell példákat mondjál rá, de azért mondjuk ki, hogy ismersz a magyarságban olyan helyeket, olyan egyházi szereplőket, akik konkrétan kitolják, vagy elutasítsák ezeket a cigány közösségeket? Igen. Rendben, ennyi. Igen, szeretnéd, figyelj, kibonthatod, de... Az van, hogy vannak olyan... De ezeket szerintem ki kell mondani, hogy súlya legyen, vannak. hogy igen, vannak. Igen, vannak. Az oktatási rendszerben is vannak, az egyházban is vannak, a politikai életben is vannak, és a társadalom bármilyen területén vannak olyanok, akik tudatosan kizárnak, mint sem befogadjanak. Én ezeket az embereket nem mondom, hogy nem ítélem el, valahogy próbálom megérteni, hogy ezek miért történnek, akkor tudok ezekre, ha úgy tetszik, felháborodni, bocsánattal legyen mondva, amikor ennek nagy nyilvánosságot is adnak. Tehát akkor, amikor én gondolok valamit a világról, és azzal a gondolatommal tudom, hogy ártani fogok valakinek, ugyanúgy, ahogy a 10 parancsolatban benne van, hogy egymás becsületében kárt ne tegyetek, hogyha én tudom, hogy azzal valakinek kárt teszek, akkor azt igyekszek magamban tartani, vagy max a feleségemmel, szeretőmmel, szomszédasszonnyal, de nagyon szűk körbe ezt letudni. De akkor, amikor én ennek nagy nyilvánosságot adok, és nem vagyok tudatában annak, hogy én ezzel fel fogok hergelni emberek százait, ezreit úgy, hogy közben én példakép vagyok, és itt most nem csak a lelkészekre gondolok, tehát ne értse félre senki, akár politikus, akár nem tudom, civil szervezeti vezető, akár polgárjogi aktivista, és én tudatában vagyok annak, hogy én ezzel rosszat fogok elkövetni, valaki ellen fogok becsületsértést elkövetni, akkor én azt gondolom, hogy az főben járó bűn. Azt nem szabad meglépni. És sajnos azt kell mondanom, hogy igen, ma nem csak Erdélyben, a Kárpát-medence bármelyik területére mehetünk, ilyen emberek számos példát tudnak letenni az asztalra. Mm-hmm. Jó, van egy másik nagy burok, akik valószínűleg legjobban meg tudnák oldani ezt az előző helyzetet, hogy ugye nem mindenki nyitott fele, viszont a többség elmegy szavazni, elméletileg a szavazatunkat azért tesszük le, mert utána mi nem akarunk bizonyos témákkal foglalkozni, hanem mi felhatalmazunk bizonyos embereket, hogy jó, gyere, neked van egy irodád, vannak szakembereid, gyere, akkor hónaptól old meg nekem ezt 4 évig. Valahol ezt látnám én a kapcsolat a legjobban a között, hogy míg engem nem érdekel a cigányság, de valakit megszavazok, akkor legalább tudjam azt, hogy ő foglalkozni fog vele, és utána ő nekem visszakapcsolja azt, hogy igen, gyere, foglalkoztam vele, és elmeséli, hogy mit csináltam. Valahol ez lenne az idealizált világban egy jó politika. De ha ők ezt így meg tudnák oldani, vagy meg kellene oldani, akkor beszéljünk arról, hogy akkor a nagy politikum az mit tudna csinálni. Szóval a cigányok társadalmi integrációját azt nem kell megoldani. A cigányok társadalmi felzárkóztatásának teret kell adni. Tehát itt nem kell senki megoldja azt, hogy majd megmondja, hogy a cigányokat hogy lehet, vagy hogy kell. Tehát legjobban azt gyűlölöm, ha lehet így fogalmazni, amikor jönnek az okos szakértők, sokszor én is beleesek ebbe a hibába, és megmondjuk, hogy mit hogyan kell csinálni, anélkül,
hogy azokat az embereket, akit érint az ügy, úgy a cigányokat, mint a mondjuk székelyeket, ahol beítélés van, megkérdeztük volna erről a kérdésről. Alapvetően az emberek nem hülyék. Az emberek élik az életüket, tudják, hogy nekük, vagy az esetek többségében azt gondolják, hogy tudják, hogy nekik mi a jó, és ők ebbe az irányba tartanak. Hozzák magukkal a beidegződéseiket, és úgy élnek, ahogy épp azt az aktuál politika a strukturális keretben meg tudja engedni, vagy meghatározza számukra. Na most, ami nagyon-nagyon fontos ebben a kérdésben, hogy azt gondolom, hogy a nagy politika az elsősorban nem az integrációt kell megoldja, hanem a nagy politika annak a keretrendszerét kell megteremtse, ahol ez az egymás fele nyitás, az egyenlőség és minden eszköz adottá válik arra, hogy az együttélés, a békés együttélés meg tudjon valósulni. Abban a hibában élünk, és ezt szerintem a 89 előtti évek vagy időszakból hozzuk magunkkal, hogy úgy politikailag úgy szocializálódtunk, hogy azt gondoljuk, hogy azzal, hogy mi szavazunk valakire, azzal minden felelősségünket átruházhatunk egy politikusra, és utána őt számon kérhetjük azzal, hogy akkor miért nem oldottátok meg, úgy, hogy közben a saját szerepünkről megfeledkezünk. Tehát akkor, amikor elmegyünk 4 évente szavazni, akkor felhatalmazást adunk valakinek arra, hogy ő eljárjon annak érdekébe, hogy engem holnap tudjon aktivizálni. Mert egy politikus 10 milliós környezetben nem fog tudni csinálni semmit a 10 millió nélkül. Persze, hozhat döntéseket. Hogyha kellően megfontolt, akkor meghallgatja a szakértőnek a javaslatait. Ha van rá fizikai ideje, visszamegy a közösségbe, konzultál a közösséggel, és a döntéseit úgy hozza meg, hogy ezeket a faktorokat mindig figyelembe veszi. Az, hogy mit csinálhat a politika, az ma ebben a kérdésben azt gondolom, hogy 1000 sebből vérzik. Nagyon őszintén. Ugyanis azok a keretek, amelyekre szükség lenne, azok nem biztosítottak. Hogyha belegondolok abba, hogy mindennek az alapja az az, hogy a lakhatás az legyen megoldva. Az életünkben bármelyik embernek, a legszegényebbtől a leggazdagabbig, a legfontosabb dolog az, hogy legyen egy stabil környezet, ahol én élek. Aki ezt meg tudja termelni magának, mert olyan világot élünk, hogy a kapitalizmusban elsősorban a profitorientált gondolkodás érvényesül, hogy aki ebből meg tudja magának termelni, az megvásárolja, de elfelejtettük azt a korszakot, ami mondjuk a svéd jóléti államokban működött. Hogyha valaki leszakad, akkor azt nem rúgjuk bele a krokodilok közé a Nílusba, hanem megteremtjük neki azt a fajta biztonsági hálót, amiből meg tud maradni. Ez nem kell luxus legyen, senki nem is várja el. De az életvitelhez alapvetően szükséges feltételeket biztosítani kellene. De amint az előbb is mondtam, a lakásállomány 2%-on van, az egészségügyi rendszer romokban hever, az oktatási rendszer úgy szar, ahogy van, lehetne ezt sorolni tovább. Ezeket kellene újra gondolni. Másrészt, meg azt a fajta felelősséget kellene felvegyem a nagy politika, amit ma hárít magáról. Pont az, amiről te beszélsz. Hogy amikor én elmegyek szavazni, akkor én adok neked egy felelősséget, amit neked tovább kellene vinni. De nagyon sok esetben azt látjuk a nagy politikában, tehát ha csak azt nézzük, hogy a kormányok hogyan váltják egymást, és milyen koalíciók révén 2-1 évente történnek nagy váltások, akkor mindenkiben azt az érzetet kelti, hogy ez nem felelősség teljes magatartás, hanem ez egy felelőtlen, kapkodó politikai környezetben elkövetett valami. Azt gondolom, hogy ez az, amit első körben rendbe kellene tenni, mert hogyha stabilizálódik egy politikai környezet, akkor az, lásd, tehát most nem akarom én különösebben egyik politikai pártot sem fényezni, de addig, amíg az RMDSZ adta az országnak a fejlesztési miniszterét, addig létre tudott jönni ideig óráig egyfajta stabilitás, egyfajta következetesség, és egyfajta olyan támogatói rendszer, amiből nem csak a magyarság, hanem az egész ország tudott hasznot húzni. Mert volt egy következetes gondolkodás. Amíg ez nincs meg, addig ez nem tud megteremtődni. Tehát a kérdésedre visszatérve, az összpolitikai rendszer egyrészt arra kellene figyeljen, hogy ezeket a kérdéseket, ezeket a biztonsági hálórendszereket újraépítse, megerősítse, másrészt elkezdjen felelősség teljesen viselkedni, és harmadrészt, hogy ne legyen az, hogy tudatosan szegregál.
Tehát azt valahogy ki kellene totál írtani, de azt gondolom, hogy az egész világon egy nagy kérdés. Tehát mindig egy globális politikai kérdés is volt az, hogy mennyire tartja a politika szegénységben a szegényeket, mennyire támogatja a feltörekvőket, a középosztályt, a mi egymást. Valahogy ezen is kellene, de ez már egy olyan szint, amit nem tudom, én csak álmomban esetleg megálmodok. Tehát én ezt különösebben nem értek. Pont jó, hogy az álomszót felhoztad. Utolsó előtti kérdés, és itt ilyen szigorúan fogom venni, hogy tényleg próbálj ilyen nagyon vonalkaszerűen válaszolni erre, hogy mondjuk, hogyha egy olyan szerepbe helyezlek most téged, hogy elengedheted a fantáziádat, van végtelen mennyiségű pénzed, megvan a politikai támogatottságod, és van végtelen mennyiségű eszközöd és humán erőforrásod hozzá, akkor mondjál 3-4 konkrét lépést, amit lehetne tenni a következő 1-3-5-10 évben ahhoz, és akkor most beszéljünk arról, hogy nem integrálni akarjuk őket, hanem úgy fogalmaztál, hogy teret adjunk az együttélésnek. Na hát ez egy magas labda. Egyrészt azért, mert... Csapd le! Nem tudom lecsapni. Az igazság, hogy annyira komplex ez a kérdés, annyira sokrétű, hogy nem érzem magam egyrészt méltónak arra, hogy én ilyen nagy dolgokat mondjak, másrészt meg nem érzem ennek a súlyát. És gondolok róla valamit, de nem érzem ennek a súlyát. Azért lehet az érdekes, mert ha kitűzünk egy olyat, ami egyébként valószínű elérhetetlen, akkor egyébként lefele bontva lehet, hogy vannak olyan dolgok, amihez nem is lenne ez szükséges, de elérhető lenne, ha bizonyos közösségek kicsit még jobban puhulnának. Ugye, az van, hogy akkor, amikor valamilyen változás a történelem során bármelyik közösségben elindult, az mindig úgy indult el, hogy valaki gondolt valamit a világról, valaki elképzelte azt, hogy majd, ha így csináljuk, ezen az úton megyünk, akkor az úgy jó lesz, de valójában menet közben derült ki az úton, egy tanulási folyamat során, hogy az jó volt-e, vagy sem. Nagyon kevés esetet tudok olyat a történelemből, amikor végigmentek az úton, nem volt jó a történet, és erről elkezdtek érdembe beszélni. Hogy fiúk, ezt elcsesztük, akkor gyertek, beszéljük ki, hogy miért nem csinálunk tovább, hanem kus volt be a szőnyeg alá, és megpróbáltunk 12 milliárd másik útvonalat végigjárni, ebből 70%-a nem jött be, azok mind a szőnyeg alatt vannak, és mindig puffogtatunk nagy lózunkokat abból a 30%-ból, amivel magunknak rangot varhatunk a vállunkra, és mehetünk előre. Na, sokáig mi is így gondolkodtunk, de hál' Istennek az úton megtanultuk, hogy nem szabad ebbe az irányba menni. Amit viszont határozott meggyőződésem, hogy tenni kell és tenni lehet, az, ami többek között a Hargita megyei roma stratégiában le van írva. Elsősorban oda kell menni a közösségekhez, és a közösségekkel közösen kell kitalálni azt, hogy azokban a településeken, azokban a közösségekben mire van szükség. És úgy, hogy mind a két félnek az akarata az érvényesülni tudjon. Még egyszer mondom, lehető leginkább minimalizálni a konfliktusokat, és megtalálni a win-win helyzeteket. A másik dolog, a stratégiában meghatározott szakterületeken van szükség ma beavatkozásra. Egészségügy, oktatás, diszkrimináció ellenes harc, emancipatórikus törekvések támogatása, kulturális kérdések, és lehetne a sort sorolni tovább. Ugyanis mindegyik szakterületen vannak olyan problémák, ami önmagában is egy ilyen világ pénzes zsákja sem lenne elég rá kérdéskör. Csak kiemelek egyet. Az iskolai szegregáció, amiről azt mondjuk, hogy nincs ma Hargita megyében, az valójában van. És nagyon sok esetben azok, akik az oktatási rendszerben vannak, valójában ők vannak a legnehezebb helyzetben, mert akkor, amikor mondjuk egy pedagógusnak kell dolgozni speciális fejlesztési igényű gyermekekkel úgy, hogy közben normál teljesítményű gyermekek is vannak az osztályába, ő egyedül van, az egyiknek külön tantervet kell készítsen, a másiknak kellene nyomni, hogy a gyermek menjen előre, ezt megosztani rettenetesen nehéz. De akkor, amikor egy valóban mély szegénységben élő gyermek, akinek nincs otthon folyóvíz a házában, akinek a padló döngölt sár, ahol kicsi gyermeket le se tudott tenni, hogy ő egy kicsit mászkáljon, finom motorika alakuljon, mi egymás, egyszer csak beérkezik az iskolába. Persze, hogy ez a gyermek kicsit büdösebb, mint a többi. Persze, hogy nem azok a képességei, tehát aznak a gyermeknek
gyermekkorban nem alakultak ki azok a készségei, ami a másik gyermeknek egy normál lakókörnyezetben kialakult. Nyilvánvaló, hogy eltérő fejlesztési igényű gyermek lesz. Akkor erre a reakciója nem az oktatási rendszernek, hogy kitalál egy olyan módszert, amivel mindenki megtalálja benne a helyét, hanem az oktatási rendszer azt csinálja, hogy teret ad az úgynevezett spontán szegregációnak, ami szerintem hülyeség, és ezzel többen is egyetértünk, ami azt jelenti, hogy ha megérkezik egy cigány gyermek az osztályba, akkor valószínűleg 2 magyar gyermek el fog onnan menni. És nyilván érthető a szülő is, aki elviszi a gyermekét, mert minden egyes szülő a saját gyerekének azt akarja, hogy a legjobb környezetben, a legjobb körülmények között fejlődjön. De ezt a rendszert úgy megváltoztatni, hogy abban ne rakjunk bele egy raklap pénzt, egy raklap tudást, és ne gondoljuk újra az egész rendszert, nem lehet. Tehát én most a Hargita megyei rendszert nem fogom tudni megváltoztatni anélkül, hogy ezt ne helyezzem országos kontextusba. A Hargita megyei tanfelügyelőség lehet bármennyire nyitott erre a kérdésre, hogyha az országos tanügyi rendszer ezt nem teszi lehetővé, neki a keze meg van kötve. Apró lépéseket tehetek. Például az emlékezett politikai munkába, vagy a kulturális elismerési munkába azt tudom csinálni, hogy mondjuk a Raffi Lajos Gyergyószárhegyi Gábor cigány költőnek a verseit beteszem a tankönyvbe, és azt mondom, hogy akkor a gyermekek Adi mellett tanulhatnak Raffi Lajost is, és a gyermekek észrevehetik, hogy egyik cigány, másik magyar, de a költői minőség ugyanaz. Ezt meg tudom tenni, de országos szinten ezt már nem tudom megtenni. Hogyha mondjuk csak az egészségügyi rendszert veszem, azok a családok, akik mondjuk megint csak a mély szegénységhez térek vissza, azok a családok, akik mély szegénységben élnek, azok az esetek többségében sem iskolában nem tudják kellőképpen járatni a gyereküket, pont azért, amiket az előbb elmondtam, sem munkát nem tudnak vállalni, hivatalos munkát. Én végigjártam a Szeredai Sztori alkalmával egy pár állásinterjút, és a legtöbb esetben az volt, hogy szükség volt munkaerőre. Az az ember a munkát el is tudta volna végezni, de nem volt meg a bizalom. És azt mondták, hogy köszönöm szépen, őt most nem fogom alkalmazni. És mit tud csinálni? El tud menni szolgának, ganyéhányni valamelyik szomszéd bácsihoz, ami nem jár munkakönyves állással. Nincsen egészségügyi biztosítása. Az egyetlen ilyen biztosíték az az, hogyha van szociális segélye. A szociális segély az nem csak azért fontos, mert valamilyen jövedelmet hoz, hanem azért is fontos, mert egészségügyi biztosítás biztosít a családnak. Mert a családfő után biztosítottá válhat a gyerek, és hogyha egyszer csak el kell menni a sürgősségire, egyszer csak van egy fogfájás, egyszer csak van egy valami, akkor van a háttérben egy biztonság. És attól a perctől kezdve, hogy mi ezeket a lehetőségeket ezektől az emberektől elvesszük, akkor gyakorlatilag mi kilökünk valakit a védőhálóból, szó szerint. Kilökünk az egészségügyi rendszerből, kilökünk az oktatási rendszerből úgy, hogy közben az iskoláink nagy része, az kezd elnéptelenedni. Az iskoláink maradnak üresen. Nincsenek gyerekek, akik oda járjanak. Egy másik vonatkozása a kérdésnek. Az iskolai szegregáció az egy mérhető történet. Tehát a stratégiában most azt is megnéztük, hogy akkor melyek azok az iskolák, akik szegregáltak, és melyek nem. És mi a különbség a kettő között? Rohadt nagy különbség van. Mindaddig, amíg a nem szegregált iskolákban a tanárok felkészültsége sokkal magasabb, a fizikai környezet sokkal szofisztikáltabb, az okostáblától az új padokig a minden van, addig egy szegregált iskolába ez messze menően elmarad. Itt a városon belül is lehet mondani ilyen példákat, tehát nem kell messze menni. És mégis azt mondjuk, hogy nincsen szegregált oktatás. Ide járnak ezek, oda járnak azok. Vannak a C-sek, és vannak a nem tudom, az M-esek. Hát, hogy ezeket a kérdéseket kellene valamilyen formában megoldani. Valamit én gondolok erről az egészről. Valamit elképzelek arról, hogy a végtelen forrást és a végtelen tudást melyik irányba hogyan csatornáznám, de nem kívánok abba a hibába beleesni, hogy én elkezdek azon gondolkodni, hogy lehet a világot megváltani. Én sokkal inkább arra fektetném a hangsúlyt, hogy első körben megtalálni azokat a témához részben értő és lelkes, elkötelezett embereket, akik ezen az úton el tudnak kezdeni indulni, következetesen, hosszú távban gondolkodva, kimérten tudjanak azokkal a közösségekkel menni. Mert az, hogy én most, nem tudom, szociológusként és a szakpolitikában valamit dolgozó emberként elkezdjem megmondani, hogy mondjuk az oktatási rendszerben mit kellene csinálni, anélkül, hogy én konzultáljak pedagógusokkal, oktatási területen foglalkozókkal, az a legnagyobb képmutatás lenne.
De ugyanaz van az egyházi élettel, meg minden mással. Igen, ebből is érződik azt, ha valaki egyre jobban jártas, vagy egyre jobban tapasztaltá válik egy témában, annál bonyolultább és annál komplexebbé válik. Valószínű, hogy ez az álmodozós példa, ez valahol itt is kiderül, hogy nem tud valaki akkor átálmodni, hogyha látja, hogy egyébként mekkora komplex dologról van szó. Jó, menjünk át az utolsó témákba, és egyébben az utolsó kérdésre is. Nagyon sokat emlegetted ezt a win-win helyzetet, hogyan tud egy adott közösség és egy adott másik közösség ketten együtt dolgozni, mind a ketten nyertesen jöjjenek ki ebből a helyzetből. De ide behoznék egy olyat is, hogy vannak ilyen sztereotípiáink, hogy hát ők a legjobbak a csatornába, csatornakészítésbe, nem tudom, ha otthoni maszek pálinka főzdére van szükségünk, akkor biztos, hogy meg kell keresni egy jó rezest, mert aztán ő olyan pálinka főzőt ad nekünk a pincébe, hogy le a kalappal. Nagyon jók a zenébe, a táncba, sokan a bizniszbe is jónak gondolják, hisz nekem is vannak olyan gyerekkori emlékeim, hogy házról házra járt a Temu, és a Rafi Janetszet kiborította az asztalra, ami szeretettel be is fogadtuk, és szinte mindig volt olyan, amit meg is vásároltunk tőle. Tehát mondhatni így a bizniszbe is sokan, hát nem mondom azt, hogy példaképként, de hogy utalnak rájuk, hogy ebbe jók. Mi a helyzet velük? Tudunk-e tőlük tanulni valamit? Létezik-e ilyen sztereotípia, hogy ők miben erősek, és hogyan tud win-win helyzet kialakulni? A sztereotípia az létezik. Létezett és létezni is fog mindig is. Ami viszont fontos tudatosítani, hogy a képességeink, amit én ma tudok csinálni, az elsősorban nem egy ilyen genetikai, kulturális valami, hanem az a szocializációs folyamat alatt megtanult, elsajátított valaminek az összhalmaza. Én ma nem azért tudok jól táncolni, mert cigány ember vagyok, hanem azért, mert gyermekkorom óta az életemben valamilyen formában mindig volt a tánc. Ha nem családi környezetben, akkor egy iskolai tánckörön, ha nem iskolai tánckörön, akkor egy amatőr csoportban, ha nem, akkor a táncházba, és valahogy ez az én életemben egy ilyen új szál. Most az ugrott be, hogy van ez nem tudom mi a címe, van egy jó mesefilm, nemrég jelent meg a második része, Agymanók. Az agymanókban, amikor ugye az agyba és az érzelmi szálak, nem tudom, láttátok a filmet, úgy alakulnak ki, hogy mindig történik valami, és azt az emléket, a tudat az tárolja, és kialakulnak ezek a kicsi szálak, és gyakorlatilag az egyéniséged abból a sok szálból fog kialakulni. Na, valahogy én is ezzel így vagyok, hogy az én életemben a tánc az így egy hosszú folyamatnak az eredménye, az egy szál. Nem tudom, az, hogy én ma hogy tudok seftelni, vagy nem seftelni, vagy hogy tudok pincérkedni, vagy hogy tudok az emberekkel kommunikálni, az mind valamilyen szocializációs folyamatnak a következménye. És ezek az emberek, persze, hogy vannak sztereotípiák, valahol lehet, tehát nem vagyok genetikus, nem tudok ebbe belemenni, hogy akkor most valóban ennek van egy ilyen génalapú valamilyen, hogy ők akkor jobbak a, nem tudom, génalapon valamibe. De azt tudom, hogy ha több évszázadon keresztül különböző mesterségeket örökölsz te az ősöktől, azt nem azért öröklöd, mert te tudatos vagy abba, hogy én most egy tudatos hagyományőrző fafaragó vagyok, hanem azért, mert egyszerűen nincsen más lehetőséget. Tehát az adott társadalmi környezet neked nem ad más lehetőséget. Egyszer csak elhitetik veled az, hogy te ebben vagy jó. Ami lehet, hogy pont igaz, ezt senki nem feltételezi, de például a zenész dinasztiákban ez nagyon jól látszik, hogy akkor, amikor egy zenész dinasztia, nem tudom, 5. generációja is muzsikál, akkor ott eleve olyan a környezet, ahonnan nem tudsz másképp élni, anélkül, hogy naponta 2-szer legalább a hangszernel szólaljon meg a házba. Persze, hogy a sok muzsika hatására a füled rááll arra, hogy akkor tisztán hallod a hangot, vagy nem hallod tisztán a hangot. Akkor, amikor a régi paraszti kultúrában a gyermekeket 8-10 éves korban már vitték magukkal lakodalmakat muzsikálni, akkor nem az volt a célja, hogy a gyermek tanuljon meg muzsikálni, hanem egyrészt az volt a célja, hogy nem volt gyermekfelügyelet, a gyermek mindig kellett magaddal, másrészt pedig kellett. Tehát ott, amikor nem volt hangosítás, és egy kultúrháznyi, vagy akkor sátras lakodalmat ki kellett muzsikálni, a gyermek a legegyszerűbb hangszerrel valamilyen hangot ki tudott adni. Ha csak egy ritmust játszott is, az segítette a zenekart. Tehát ezeknek funkciója volt. És ez az évszázadok alatt szépen lassan kialakult. Na most
Ugyanígy alakulhatott ki szerintem a kereskedői véna, ugyanígy alakulhatott ki a kézműves véna. Volt, aki a, nem tudom, aranyművességben specializálódott, volt, aki a csatornázásban specializálódott, és azt lehetne sorolni. Tehát, hogy ezt a sztereotípiát lehet tartani, és lehet ezzel játszadozni, mert jó poén, de valójában, ha belegondolunk abba, hogy én ma miért vagyok valamiben jó, akkor az mindig oda vezethető vissza, hogy egy tanulási folyamatnak az eredménye, egy szocializációs folyamatnak az eredménye, és ugyanez van ezeknél a közösségeknél is. Az, hogy ebből milyen win-win helyzetet tudunk kihozni, az mindig a tárgyalástól függ. Tehát az üzleti életben is általában a tárgyalás határozza meg azt, hogy milyen úton indulunk el. Az, hogy időközben az interakciók merre alakulnak, az megint tőlünk függ. De az, hogy ezekből milyen win-win helyzetet tudunk kihozni, én azt gondolom, hogy a lehetőségek tárháza az végtelen. Ezektől az emberek, és nem csak ezektől az emberektől, azt gondolom, az életben mindenkitől lehet tanulni valamit, hogyha kellően nyitottak és kellően empatikusak vagyunk az ember iránt. De a kérdés mindig az, hogy mi a cél. Az-e a cél, hogy én a saját érdekemben tanuljak valamit, vagy az a cél, hogy mindkettőnk érdekébe induljon el valami. És ez nem azt jelenti, hogy kompromisszumot kötünk azt illetően, hogy megelőzzük a konfliktusokat. Ez is részét képezi. De sokkal inkább szól arról, hogy egymást hogy tudjuk építeni. Tehát az egymás építésénél szebb dolog szerintem ebben a földi létben nincs. A kérdés mindig az, hogy ki akarja egy kicsit jobban kihasználni a másikat, mert akkor, amikor egymást ki akarjuk használni, és te mondjuk rájössz arra, hogy én téged ki akarlak használni, akkor de be fogod húzni a féket. Tehát azt fogod mondani, hogy közt én ebből nem kérek, onnantól kezdve megint csak egy gát nő közöttünk. Nézzük meg, találjuk ki, nem tudom, hogy lehet ezt csinálni. Adott helyzetekben rá lehet érezni, de azt tudom, hogy erre viszont föltétlenül szükség van. És az, hogy a társadalmi integráció, vagy a cigányközösségek felzárkóztatása, elfogadása, egyenjogúsága mikor fog megvalósulni, vagy hogyan fog megvalósulni, mindenféle szakpolitikai okoskodás mellett elsősorban attól függ, hogy egyrészt milyen a szakpolitikai keret, milyen a strukturális keret, és milyen hozzá a társadalmi nyitottság, ez pedig megváltoztatni érzékenyítés, energia, pénz, befektetés nélkül nem lehet, és ami még ennél is fontosabb talán, az, amit ez a főispános letelepítős történet is bebizonyított, hogyha van perspektíva, van vízió, van tudatosság és következetesség az egész mögött, és ez ilyen egymást építő szándékkal van, akkor ez csak jó irányba tud haladni. Bár azt mondtam, hogy utolsó, azért engedjük el úgy a nézőket, hogy még egy aprócska Mondjunk el egy dolgot cigányviccet. Hogyha szeretné, akkor a végén tényleg üsd el ezzel akár, de egy, hogy ne az legyen, hogy úgy engedjük el a nézőket, hogy felállnak, hallottak valamit, és mennek ki az útra, és ugyanúgy folytatódik tovább az élet. Említs meg egy-két rövid példát arra, hogyha hogyha egy-két ember tényleg felbuzdul, és azt mondta, hogy eddig nagyon ellene volt ennek a történetnek, de most egy picit mégis utána járna, egy kicsit mégis finomítaná magát és családját ebbe a történetbe, akkor mondjuk milyen konkrét dolgot tudsz neki ajánlani, amit akár már ma este elolvashat, megnézhet, akár egy film, akár egy cikk, akár egy fotósorozat, holnap vagy a hétvégén hova mehet neki, hogy egy kicsit rápillantson. Mondjál egy-két ilyen konkrét példát a végére. Székelyföld, nem csak Székelyföld, Erdélyben, ugye egyáltalán Kárpát-medencében, főleg a Trianon után leszakadt területeken szeretjük féltéglával verni a mellünk első felét, hogy akkor, amikor ünnep van, akkor a népviseletet felvesszük, népviseletbe járunk, milyen szép látvány is az. Most őszintén kimegyünk a patkóba, és azt látjuk, hogy ott van X ember székelyruhába, az egy ilyen abszolút jó érzés vált ki az emberekből. De hogyha elmegyünk a Kauflandba, akkor a cigányruhás micsetevő társaság az meg undort vált ki belőlünk. Ebben a helyzetben gondoljunk bele. Ez, hogy felveszem a székelyruhát, kimegyek egy évbe kétszer a patkóba, én azt gondolom, hogy szép, de képmutatás. Ez meg egy életvitelszerű kultúra, vagy hagyomány, őrzés, éltetés. Mert itt ő nap mint nap felveszi a viseletet, tudatosan használja a népviseletét, és nem szégyelli azt. Most képzeljük el azt, hogy a székely ember egész nap székelyharisnyába járna, be az igazgató úr, nem tudom, elvezetni a bizniszt. Tehát, hogy a kettő közötti különbség. Az egyik nagy felkiáltójel, amit mostanában elég sokat szoktam mondani, hogyha ilyet látnak az emberek, akkor az
próbálják meg azt az undort átfordítani valami egyébe, hogy lássák meg benne azt, amit valójában meg kell látni. A másik fontos dolog, hogy akkor, amikor azt látjuk, hogy nem tudom, cigány családok nagy tömegbe érkeznek. Ugye megvan a kép, hogy elől megy a vajdas, hátul a purdék, és ott az asszonyok a közöncs, akkor ebbe azt próbáljuk meg belelátni. Azt lássuk, hogy érkeznek, teret akarnak hódítani, és üvöltenek, és nem tudom mi, mert valóban ez is történik néha, ez is benne van, hanem azt lássuk meg ebben, hogy ott van egy kompakt családi koncepció. Ott a család együtt mozog jobbról balra. Ott a családi érték az középen van. Tehát ott nincs, hogy elmegyünk jobbra-balra, hanem ott van egy közös mag. Hogy ennek a fontosságát lássuk meg. Vagy azt is lássuk meg ebbe, hogy akkor, amikor ők tömegesen érkeznek, és mondjuk hangosabbak 3 decibellel, mint mindenki más, akkor az minek a következménye? Az valószínűleg annak a következménye, hogy a több évszázad során folyamatosan, és nem kell messze menni. Tehát az elmúlt, amit az előbb is mondtam, 30 évben azért cigányember az utcán csak azért, mert jobbra nézett, vagy nem tudom, nem volt szűrős szivara, vagy minden nyuszika a sapkával, azért kapott néha egy pofot. Erre a legjobb reakció az, hogy összeállunk csoportba. Tehát csoportba egy ember nem fog felpofozni. Ezt is kezdjük belelátni ebbe a történetbe. A másik, hogy hol lehet ennek nem tudom, utána nézni, vagy érzékenyülni. Tudom, ajánlom mindenkinek a Green Book című filmet. Green Book, zöld könyv, ami nem cigány téma, hanem egy fekete zongoraművész és egy olasz sofőrnek a története. Szerintem zseniálisan megmutatja azt, hogy mennyire képmutató világban élünk. A történet az egy amerikai, ha jól tudom, akkor ilyen 50-es, 60-as évekbeli sztori, amikor, vagy 30-as évek, nem akarok hülyeséget mondani, amikor a feketéknek külön WC, külön hotelek, külön környezet volt. Na, hogy nézzük meg ezt a filmet, és ne essünk bele abba a hibába, hogy ezt a környezetet teremtsük meg megint a saját világunkba. És nem utolsó sorba pedig próbáljunk egy kicsit úgy nézni ezekre a közösségekre, hogy lássuk meg benne azokat a dolgokat, amiket tanulni tudunk tőlük. Nem tudom, vannak zenészek. A zenészek között van egy csomó showman, aki csak bohóc, felfújt lufi, de vannak valóban értékesek, akik zeneileg, emberileg, tartalmilag, minőségileg olyat tudnak hozni, amit senki más nem. Mert ők évszázadok alatt csíszolták ezt tökéletesre. Vagy itt vannak nem tudom, a környékünkön rengeteg olyan kézműves van, akik azokat a termékeket tudják előállítani mai napig, amit mi bemegyünk a mindenféle boltokba, műanyag formában megveszünk, de nem tudom én, természetes alapanyag, csak vegyük a cirokseprűt, vagy vegyük a kosarakat. Nem tudom, volt egy olyan projektünk, hogy fonattuk a kosarakat, és vittük ki Ausztriába, ahol a Lidl a saját zöldséges pultjaira tette azokat ki, és azt a pénzt megkapták ezek az emberek. Hát ezzel is segíthetjük azt, hogy itt valami történjen. És végül, de nem utolsó sorban, felejtsük el a cigány Elvis sztorikat, gondoljunk bele, hogy a hónap után a románok azzal kezdik fenyegetni az ő gyerekeiket, hogy a magyarral elvitetne, akkor azt mi hogy fogjuk lelkileg feldolgozni. Lehet, hogy nem fog annyira fájni, mert a pofot hamarabb kiosztjuk, de sokkal békésebb lesz, hogyha erre így nézünk rá. Bár rengeteg témát lehetne még ezzel kapcsolatban, érzem rajtad és benned, hogy beszélgetni, de úgyis köszönöm szépen, hogy ilyen hosszasan válaszoltál. Köszönöm szépen a Várunk lehetőséget. még vissza máskor is. És nézőinknek, hallgatóinknak is üzenjük, hogy tényleg nézzetek utána ezeknek a dolgoknak, egy picit próbáljatok puhulni, és arra kérlek titeket, hogy a videó alatt nyugodtan hozzászólásba fejtsétek ki a véleményeteket, ha pozitív példáitok vannak, akkor azt is, illetve ha negatív, akkor nyugodtan azt is, hisz ezekből a kritikákból és ezekből a dolgokból lehet tanulni, és építő jellegű kritikaként tovább dolgozni a helyzetet. Köszönjük szépen, iratkozzatok fel a csatornára is, és sziasztok!